Jó estét kívánok, kedves nézők! 2024. április 5-e van már? Igen, 5-e van. Igen, már péntek van. De ez a 4. adás volna. Azt nem kell hozzá. Kicsúsztunk az időből. Hát a jogvédőjog miatt. Igen. Na a lényeg, hogy kezdjük Nem volt még az introt időmbe behozni. Úgy sincs egyetlen néző sem egyelőre. De azért kezdjünk. Gyanús ez nekem. Nem én csavartam fel a hangerőt. Szét vagyunk elsőjén, azt látom. Igen. Fordítom. Sikerül eltalálni. Üdvözlöm mindenkinek szép estét. Jurta Tv az igazság csatornája, 3. évfolyam, 98. adás. Mindenki legyen szíves osztani az élőadás linkjét, és kövesse be, iratkozzon fel a Jurta Tv YouTube csatornájára, nyomjuk fel a csatornának a nézettségét, nem árt több lábon állni, és még egy mondat, Juliana Csutkazumba Fehérnek külön köszönet jár azért, hogy egész nap a mi adásainkat vetítette. Nem túl jó hírek vannak, úgyhogy vágjunk bele. At American Reserve until April. By Iran as high alert today at 4-3 is heating up in both the Jó. Legyünk teljesen pontosak. De No. a kaja az minket World nem War III érdekel. is heating up A harmadik világháború melegszik föl, forrósodik föl, in both the Middle East theater and the European theater. mind a közel-keleti színpadon, mind az európai színpadon. Israel is on high alert today as the Jewish state braces for a possible retaliatory strike by Iran. Az izraeli állam nagy készültségben van, mikor is ugye készül készül, mindegy, rosszul fordítja a Google fordító, készül támadásra Irán részéről. As payback for last week's Israeli bombing of Iran's embassy in Damascus, Syria. Viszonzásul azért, amit ugye Izrael csinált Iránnal szemben, Damaszkuszban, amikor a iráni konzulátust szétlőtték. Many experts believe the Iranian attack on Israel could happen on Quds Day, the last Friday before the end of Ramadan. Sokan azt gondolják, hogy a visszacsapás Irán részéről a Quds Day lesz, az az utolsó péntek a Ramadán befejezés előtt. Day is tomorrow, ami holnap lesz. April 5th. I'm Rick Wiles. This is Trunews for April 4th, 2024. Ugye április 4-e van 2024-ben. Let's start with this report from Israel's I-24 News. Kezdjük ezzel a riporttal. Igen, izraeli News 24. Iran's Khamenei post in Hebrew amid fears of escalation in Israel's north. Iránnak a Khamenei-je, tehát a vezetője héberül posztolt, miközben félnek hogy Izrael északi részén elkezdődik a háború eszkalációja. Let's take a look at what I-24 reported. Iránnak a legfőbb vezetője, Ali Khamenei, éjszaka posztolt fenyegetéseket héber nyelven az ő Twitter accountján, hogy milyen az accountot Twitter
Hát a felhasználói fiók. felhasználói fiókján, igen. Azt mondta, Isten segítségével fogjuk a cionistákat megbűnhődni az ő bűneikért, amit elkövettek az iráni konzulátus ellen Damaszkuszban, referálva, tehát visszautalva arra a csapásra, ami 8 embert ölt meg a Szíriában, Damaszkuszban lévő iráni konzulátusban. In Israel today, Iran's supreme leader Ali Khamenei overnight posted threats in Hebrew on his Twitter X account. He said, quote, "With God's help, we will make the Zionists repent of their crime of aggression against the Iranian consulate in Damascus." Gondoljátok el, mi lesz, hogyha itt most pénteken Irán megtámadja Izraelt? Mi lesz akkor itt nálunk szombaton? Nagyon nagy felfordulás lesz. Nagyon felfokozza a világban mindenkinek a feszültségi hangulatát. Tehát, hogy Reméljük, nagyon sok orosz turista fog bejönni. End of quote, referring to the strike that killed 8 people last week. He went on to... Ebben az évben a Quds Day, tehát ez az utolsó péntek a Ramadán befejezése lett, egy nemzetközi kiabálás lesz a cionista rezsim ellen. Usurping, azt megnézzük, hogy mi az usurping. Pontosan fordítsam. Usurping. Bitorló cionista rezsim ellen, adta hozzá Khamenei egy másik posztjában. És ezzel ugye az embereknek hát a biztonsági érzetük csökken a Ramadán utolsó péntekén. Tehát biztonsági problémákat fölhozva raising. Tehát biztonsági problémák lesznek a Ramadán utolsó péntekén a világban mindenhol valószínűleg. Say, and this is why people are thinking this attack may happen tomorrow. Quote, "This year's Quds Day will be an international outcry against the usurping Zionist regime," end of quote. So the I-24 News said Khamenei's post added fear in Iran that this attack could happen tomorrow. Tehát emiatt, hogy ugye a legfelső vezetője Iránnak kiposztolta ezt a Twitterére, hát ezért mindenki azt gondolja, hogy holnap fog Irán visszacsapni a Izraelre. És mindenki retteg most, hogy mi lesz. Még az irániak is félnek. Ez nem az első fenyegetés, amit Irán kifejezett, mióta a szíriai fővárosban a konzulátusa ki lett lőve. Előtte szerdán a IRGC-nek, tehát az iráni forradalmi gárda szóvivője azt mondta, "We will soon witness further deadly attacks against Israel." Mi hamarosan fogunk látni halálos támadásokat Izrael ellen, és a ellenállási front teljesíteni fogja a kötelességét. Hát úgyhogy nézzetek meg, mi vár ránk itt holnap, és akkor utána nemzetközi szinten, és akkor utána mi lesz nálunk szombaton. És aztán majd mutatjuk, hogy az Oroszhírekben lejött, hogy Oroszország azt mondja, hogy ez már itt csak hogy itt tessék be melegítésképpen, Krem, ez már a Nato és Oroszország közötti közvetlen konfrontáció. Az, aki azt mondja, hogy ez itt egy ilyen nyugodt, biztonságos helyzet, és nem kell félnünk a harmadik világháború kirobbanásától, az nagyon naív ember. I-24 goes on to say this is not the first threat Iran has expressed since the strike on its consulate in the Syrian capital earlier on Wednesday. The spokesperson of the Iranian Revolutionary Guard Corps said, quote, "We will soon witness further deadly attacks against Israel
and the resistance front will fulfill its duty, end of quote. Now the next story, also Következő sztori, ez is az izraeli news, tudom én, 124-től. Mi készülődünk, nincs hisztéria. Az izraeli hivatalos emberek mondták ezt az i24 newsnak, azzal kapcsolatosan, hogy ugye várják, hogy Irán visszavág. 24, quote, we are preparing, no hysteria. Israeli officials tell I-24 News on Iran's retaliation prospects. This is just a short quote from the I-24 News article. An Israeli official on Thursday told I-24 News that Israel was preparing for possible retaliation from Iran after the strike on its consulate in Syria's Damascus. Quote, we are preparing. There is an absorption alert. Nem tudom, ez az absorption alert, de mindegy, tehát az izraeli hivatalos személy csütörtökön azt mondta az izraeli 24 newsnak, hogy Izrael készül egy lehetséges iráni visszacsapásra, miután a konzulátust ugye Szíriában és Damaszkuszban azon belül kilőtték az izraeliek, mármint az iránit. Készülünk, there is an absorption, nem tudom, absorption alert, ez ami katonai szó, absorption alert. Alert, ez ilyen figyelemfelkeltés, ami ilyesmi. Hát, abszorpciós riasztás, nem tudjuk mi az. Ja, igen, riasztás az alert. Nincs hisztéria, mondta a forrás. Not hysteria, end of quote, said the source. Next report, I-24. Israel. Az izraeli kiberbiztonsági szakértők bevezetik a GPS zavarást az iráni fenyegetések között, tehát a GPS jeleket összezavarják, hogy a rakéták, az iráni rakéták, ha jönnek, akkor nem tudják, hogy merre kell menniük. Cyber security experts implement GPS jamming amid Iranian threats. I-24 reporting Israel's national cybersecurity. Az izraeli nemzeti kiberbiztonsági infrastruktúra aktiválta a GPS összezavarást az egész ország felett, különösen fókuszálva a centrális régióra. Ezt használva egy megelőző eljárásként a lehetséges visszacsapásokra, amiket ugye az irániak fognak tenni most pénteken. The infrastructure has activated GPS jamming across the country, particularly focusing on the central region, as a preemptive measure against potential retaliatory actions by Iran. The expansion of GPS jamming comes in response to heightened tensions following the alleged elimination of several Iranian military officials in Syria, an act attributed to Israel. Hát a GPS jeleknek az összezavarása azután jött, hogy mindenki feszültebb lett, miután állítólagosan eliminálták, ugye ezt ugye ezt az izraeli újság mondja, hát nem állítólagosan, hanem tényleg az izraeliek eliminálták, ezzel nincs mit nevetnem, csak szóval, hogy képesek éneket írni, hogy állítólagosan eliminálták a több iráni katonai felső funkcióval bíró embert Szíriában, egy olyan cselekmény, amit Izraelre fognak. Hát Izrael csinálta és kész. So this GPS jamming is primarily in and around the city of Tel Aviv, and it's designed to help stop any incoming missiles or drones. Ugye most itt a magyarázza a Rikvász, hogy Izrael közepén, azt mondja Google Maps, nézzük a Google Maps-et, Google térkép, Google Maps, Izrael, ugye itt Tel Aviv van, úgyhogy ott oda koncentrálják a GPS jelek összezavarását. Ez elég sűrűn lakott, ugye azért
mindenki láthatja, hogy ide Tel Aviv környékére belőnek az irániak, akkor is nagyon sok halott lesz. That Iran would send to Tel Aviv or any other Israeli city. We'll go to the next one. This is Times of Israel. Amid retaliation threats from Iran, IDF cancels home leave for all combat troops. Tehát miközben fél az izraeli hadsereg a válaszcsapástól, ami Iránból jön, aközben megtiltja a katonáknak, hogy hazamenjenek. Bármilyen típusú hazamenetelt, azt megtiltotta a katonáknak, tehát mindenki, aki most katonaként bent van, az nem mehet szabadságra, haza házasodni, nem házasodott, temetésre nem mehet, sehol nem mehet, ott kell bent maradni a katonáknak a helyükön. Times of Israel said, with Iran vowing to retaliate for a strike earlier this week on one of its consulate buildings in Damascus that it blames on Israel, the Israel Defense Forces on Thursday said it had halted home leave for all combat troops following a fresh assessment. Hát egy új értékelés után az izraeliek azt mondták, hogy senki katona nem mehet haza semmilyen okból. This is the quote. The IDF is at war, and the issue of the deployment of forces is constantly reviewed as needed. Az IDF háborúban van, és hogy merre mennek a csapatok, tehát hova viszik harcolni a csapatokat, az folyamatos átnézés sem van, és úgy viszik a csapatokat, ahogy szükséges. Mondták a katonák, a katonaság mondta ezt az ő kinyilatkoztatásukban. Tehát bármikor, bárkit, bárhol bevethetnek, és ez nem mehet senki se haza. The IDF said in an announcement. Now, Times of Israel said possible scenarios for which the IDF is understood to be preparing include missile and drone attacks by Iran-backed groups in Lebanon, Syria, Iraq, and Yemen, all of which have been carried out amid the ongoing Gaza war, and ballistic missile attacks directly from Iran. This is Tehát kétféle módozata van a támadásnak, vagy Irán által támogatott csoportok fognak támadni Libanonból, Szíriából, Irakból, meg Jemenben, drónokkal, meg rakétákkal, amely támadásokat már tapasztaltak, ugye a gázai háborúban az izraeliek, vagy a másik lehetőség, hogy ilyen hosszabb távú ballisztikus rakétákat fognak direkt Iránból küldeni. Tehát maga az anyaország Irán támadja meg Izraelt. Ez a szituáció, ezt Izrael még nem tapasztalta. És az izraeli katonák azt mondják, hogy az ő légvédelmük tudja majd kezelni a helyzetet. This is one you should pay attention to. One of the scenarios that the IDF is preparing for is a ballistic missile attack directly from Iran. A situation that Israel has not yet faced, said the Times of Israel, and yet Israeli officials believe the country's air defense system will be able to handle the threat. A Times of Israel azt mondja, hogy Israel said the head of the IDF's Military Intelligence Directorate said Thursday that Israel was facing a particularly difficult period, quote, az izraeli katonaság titkosszolgálati irányító központja azt mondta csütörtökön, hogy Izrael egy nagyon nehéz periódus előtt áll, idézőjel kinyitva. I have told you more than once that it is not certain that the worst is behind us, and we have complex days ahead of us, said Major General Haliva, speaking to soldiers. And this is a statement released by the IDF. We'll go on.
Tehát, hogy azt mondta ez a szóvivője, hogy ez a katonai titkosszolgálati direktorátus, tehát a kormányzóságból a vezetője, hogy mondtam nektek többször is, hogy nem biztos, hogy a legrosszabb mögöttünk van, komplex napok vannak előttünk, komplex napok, igen, szóval problémás napok vannak az izraeli katonaság előtt, mondta ez a major generális Aharon Haliva, az ő alattvaló katonáinak. Hát szegény izraeli katonáknak meg lehet mondani, hogy ami eddig volt, az piskót ahhoz képest, ami most következik. Haliva, speaking to soldiers, and this is a statement released by the IDF. We'll go on. The next story that we have here today, and this is a scene of a massive protest in Amman, Jordan. Just days ago, there have been similar. Ez kérem szépen Jordániában van, több tízezer jordán jordániaiak kimentek az utcára Ammanban, miközben protestáltak az ellen, hogy Izrael eszkalálja a háborút, és a kiirtását a gázai népnek. Protest every day for over a week in Amman, Jordan. And so minden nap egy hete Jordánban, Ammanban ennyien mennek kitüntetni Izrael ellen. What we're seeing now is the Middle Eastern countries, the Arab countries are now having trouble maintaining. Nagyon szép. Ugye? Itt van Jordánia. És itt van Amman. És Ammanban ekkora tüntetések vannak, igen közel van ugye Tel Avivhoz. Eléggé ijesztő lett a zsidók számára, hogy ennyi ember megy ki minden nap tüntetni az Izrael ellen. Order in their countries because the Muslims are outraged. Az emberek azért mennek ki, mert most már teljesen fel vannak háborodva a muzulmánok. Over what Israel is doing in Gaza. Amiatt, amit Izrael csinál Gázában. What they did in Syria last week. És amit csinált Szíriában múlt héten. And now there are demands on Arab countries to act. És most már kérik az arab országokat, hogy lépjenek, cselekedjenek. Retaliate, to do something against Israel. Hogy üssenek vissza, az arab országok csinálnak valamit Izraellel szemben. This is World War III. Ez a harmadik világháború. Csak éppenséggel Magyarországon erről semmit nem tud senki, tehát teljes csönd van. Jó, azért Szijjártóval megnyilvánult, majd mutatjuk, hogy mit mondott Szijjártó Péter. And it is intensifying. És intenzifikálódik, tehát erősödik a harmadik világháború. Every single day. Minden nap. Pay attention to the movement of events and the increased tensions between nations. Mindenki figyelje az eseményeket, hogy hogyan feszülnek egyre jobban egymásnak az országok. If you're not aware of what's going on, you're clueless. But if you are watching, you're paying attention to these things, what you have to watch for is the progression of events and the way of thinking as the group mind think starts to form around, let's go ahead and have a war. Tehát ha az ember odafigyel, akkor látja, hogy progrediál a feszültség, és a közösségi tudata fele megy, hogy oké, menjünk bele, most már menjünk bele a háborúba. And that's what I see happening. És ezt látom, hogy ez történik. It's in that group mind think is forming in Europe. A közösségi tudat Európában is formálódik. With Ukraine and the Russians and Ukrajna és Oroszország viszonylatában. NATO. NATO viszonylatában. It's developing in the Middle East among.
ugye, és fejlődik Közel-Keleten. the Muslims, and it's muszlimok között, happening in Asia with China and Taiwan. és ez ugyanúgy Kína és Tajván között is egyre inkább az a közösségi tudat, hogy háború lesz. És akkor most másik rajta túl. It's called World War III. Ez harmadik világháborúnak nevezik. Now, following the, look at, I got to tell you about this one. This is a Telegraph in London reported that an Israeli cabinet minister yelled and shouted at U.S. Secretary of State Blinken over Israel's plans to invade Rafah. Egy izraeli miniszter rákiabált Antony Blinkenre, az Amerikai Egyesült Államok külügyminiszterére a rafai invázióval kapcsolatosan. Ezt a Telegraph hozta le. Hát, Izrael vezeti az USA-t, és megengedi magának azt, hogy hát kiabáljon az Amerikai Egyesült Államok egyébként ugye magyar származású külügyminiszterével, Antony Blinkennel. The story that has been developing for a couple of weeks is that the Biden administration is pressuring Israel to have an evacuation plan, that they should not begin an invasion of Rafah without first evacuating, about 1.5 million civilians? Ugye a történet az az, hogy a Joe Biden adminisztráció nyomást gyakorol Netanyahuékra, hogy addig nem menjenek neki Rafának, amíg nincs egy evakuálási terve. Ugye kb. 1,5 millió embert kell evakuálni Rafából. És ezen veszekednek, hogy azért nem szeretné az USA, hogy úgy nézen ki, hogy szemet hunyjan felett, hogy most a katonaság neki megy 1,5 millió civilnek, de ez nem teszik az izraelieknek. Well, for the first week or two, the Israelis were acting like, yeah, sure, yeah, whatever you say, we'll definitely evacuate them. Az első egy-két hétben az izraeliek úgy csináltak, hogy yes, sure, persze, majd evakuálni fogjuk a palesztinokat. That's not where they're at now. Most már nem itt tartanak. It's very clear when you read this article, Israel has every intention to start the invasion of Rafah without evacuating one civilian. Egyre egyértelműbb, hogy Izrael úgy akarja a Rafát megtámadni, hogy egyetlen egy civil sem evakuál. Telegraph reported today. A Telegraph azt jelentette ma. A top Israeli official shouted at American officials in frustration. Egy magasrangú izraeli kormánytisztviselő rákiabált az amerikai kormánytisztviselőkre abbéli frusztrációjában, hogy a Biden adminisztráció visszadobta az izraeli tervet arról, hogy a Rafahot ugye lerohanják. Ezt jelentették a riportban. After the Biden administration pushed back on Israel's plans to invade Rafah, according to reports. A source familiar with the meeting told the Telegraph that, quote, it wasn't an easy conversation, end of quote, and that the U.S. asked Israel to provide a more detailed plan on the evacuation of civilians from the southern city where up to 1.5 million people are now living. Na, most ne a banánnal foglalkozunk, mindenki figyelj, ugye kirobban a harmadik világháború, meg a banánevéssel posztolgattok. Utána meg én jövök. Na, tehát akkor... Trunews után. Fú, de... És miért nem teker vissza? Evacuating one civilian. Telegraph reported today a top Israeli official shouted at American officials in frustration after the Biden administration pushed back on Israel's plans to invade Rafah, according to reports. Tehát egy forrás, amelyik közel van a történéshez, a meetinghez,
azt mondta a Telegráfnak, hogy nem volt egy könnyű beszélgetés, és az USA megkérte Izraelt, hogy mutasson be neki egy részletesebb tervet arról, hogy hogyan fogják evakuálni a civileket a városból, nem Rafából, ahol körülbelül 1,5 millió ember él most. A source familiar with the meeting told the Telegraph that, quote, it wasn't an easy conversation, end of quote, and that the U.S. asked Israel to provide a more detailed plan on the evacuation of civilians from the southern city where up to 1.5 million people are now living. Ron Dermer, Izraelnek a stratégiai dolgaival foglalkozó miniszter elkezdett kiabálni, fölemelve a karjait, miközben próbálta megvédeni a terveket, hogy hogyan indítson Izrael egy földi inváziót a városra, mondta az NBC, amelyik az amerikai kormánytisztviselőkre hivatkozott. Ezzel a Ron Dermerrel van jóban, úgy emlékszem, Szijjártó Péter, mikor kinevezték stratégiai Igen. kérdések miniszterévé, akkor nagyon gratulált neki a Szijjártó Péter. De most nagyon kiabált amerikaiakkal, úgy tűnik. Ron Dermer, Israel's Minister of Strategic Affairs, quote, began yelling and waving his arms, end of quote. A diplomaták nem szoktak kiabálni, meg felemelni a karjukat, ugye, főleg nem az amerikai diplomaták jelenlétében. Hát ez már mutatja, hogy itt óriási feszültség van az izraeliek és Antony Blinkennék között, tehát már Antony Blinkennék sem bírják azt, amit az izraeliek művelnek. While defending plans to launch a ground invasion of the city, according to NBC, which cited U.S. officials. The meeting was attended by Jake Sullivan. A összejövetelen Jake Sullivan, az USA nemzeti biztonsági tanácsadója vett részt, Antony Blinken, az USA külügyminisztere, akik nyugodtak maradtak, mondták akik itt mesélték, hogy mi történt. Tehát az amerikai két fél, az Jake Sullivan meg a Antony Blinken nyugodt maradt, még az izraeli az meg kiabált és felemelte a karjait. U.S. National Security Advisor and Antony Blinken, U.S. Secretary of State, who, according to the reports, kept calm. So, would have been a very interesting meeting to observe. Nagyon érdekes meeting lett volna, szóval nagyon érdekes lett volna ott lenni ezen a összejövetelen, és nézni, hogy mi történik. Be nice if we had video of it. Obviously, we don't. Persze nincsen videónk erről. Somebody does at the White House. Valakinek van, a Fehérház biztos levideózta ezt az egészet. But what I gain from this is that when Mr. Sullivan and Mr. Blinken, who are both Jewish, began to pressure Dermer, who was obviously Jewish, saying, you guys have got to stop killing so many babies. This is horrible. Tehát, hogy azt történhetett, amikor Jake Sullivan, aki zsidó, és Antony Blinken, aki szintén zsidó, ennek az izraeli, aki szintén zsidó nyilván stratégiai miniszternek mondták a két amerikai, hogy most már hagyjátok abba a gyilkolást, hagyjátok abba a gyerekek, bébik legyilkolását, akkor we just can't let you do this again. We've got an election campaign underway here. Nem csinálhatjátok tovább ezt, nekünk választási kampányunk van itt az USA-ban. People are talking about genocide. Például az emberek arról beszélnek, hogy genocidium történik. Just can't let you go in there and just slaughter people. So it's obvious Dermer became agitated. Akkor Dermer az agitált lett, ideges lett. Waving his arms and shouting and yelling. Fölemelte a karjait, kiabált, ordított. I'll tell you right now, Netanyahu has every intention of killing every Palestinian that he can possibly kill.
Ja, most már látható, hogy Netanyahu-nak az a szándéka, hogy minden palesztint, akit meg tud ölni, azt megölje. That's his mission. Ez az ő missziója. He wants to go down in history as a Jewish Zionist Alexander the Great. Úgy akar bevonulni a történelemben, mint egy cionista zsidó Alexander the Great, ez Nagy Sándor, igen. Who conquered the land of ancient Greater Israel. Aki elfoglalta a régi Izrael területét. And returned it to his glory. That's what I believe the man truly dreams. És vissza akarja hozni Izrael régi nagy csillogását. Azt gondolom, hogy ez az ember erről álmodik. Csak úgy mondom, hogy fogom nektek mutatni, nem biztos, hogy lesz idő játszani az egészet. A másik youtuber az elmondta, hogy most akarják a 3 vörös tehenet leölni. Tehát itt valami nagy dolog készül. Ez nagyon ijesztő, mert akkor lesz ugye ilyen hatalmas nagy valami, ami alapján meg tudják majd csinálni az új világkormányukat. Tehát tényleg itt lehetünk idegesek nyugodtan április 8-a környékén, amikor ugye persze napfogyatkozás is lesz. Meg a cent is beindítják. A cent is beindítják, tehát itt valami nagyon ijesztő napok elé nézünk, úgyhogy mindenki nagyon maradjon a fenekén április 6-án, mert épp elég baj van a világban, most egy kicsit itt Magyarországon nyugton kéne maradnunk. Ilyenkor nem szabad kormányt buktatni. Tehát akármilyen dühösek vagyunk a Orbán kormányra, most azért azt mondta Szijjártó ma, hogy nem küldünk se pénzt, se katonát, se fegyvert Ukrajnának. Tehát abszolút Ukrajna támogatása ellen vannak. Tehát se fegyvert, se pénzt, se embert nem akar küldeni Magyarország. Míg a Nato most valami furfangoskodik, idézőjelben a furfangoskodás, tehát a Nato ideig nem Nato nem küldött katonát, meg semmit, de most azt mondják, hogy mi Nato küldjünk. Nem tudom, mit majd elolvassuk, hogy mit mondott Szijjártó. Péter, igen, Balázs? Szombaton lezárják, milyen érdekes, a TikTokon találtam meg, a keleti pályaudvart a vonatközlekedés elől, és lezárják a déli pályaudvart. Meg következő hétvégére is. Sőt, a völgyhidat is lezárják. A CERN-től CERN, tehát a Svájcban az a hadron ütköztető, ahol állítólag olyan fekete lyukakat tudnak csinálni ezeknek a részecskéknek a ütköztetésével, amelyek esetleg démonikus lények jöhetnek ide föl. Igen, tehát nagyon veszélyes dolog, mert nem tudják, hogy mit okoznak. És most pont 8-án akarnak nagy ütköztetéseket csinálni, nagy fekete lyukak legyenek, aztán azok a sok kicsi fekete lyuk az összegyűlik nagy lyukká, akkor bármi lehet, tehát több dimenzió van. És vagy elnyeli a Földet és a naprendszert. Nem, hát az annyira nem, csak tehát ez de tudósok mondták, fizikusok, hogy ha sok kis fekete lyuk összeadódik, lesz egy hatalmas fekete lyuk, amely a Földet is elnyeli, meg ezt az egész naprendszert is. Jó, hát azért attól nem tartok, hogy ekkora fekete lyukat tudnak CERN-ben csinálni. Hát ezek megbolondulnak, és a tűzzel játszanak, a CERN nem lehet volna szabad megalkotni, létrehozni. Benne van a magyar kormánynak a pénze is, én utána jártam a dolgoknak, és az a lényeg, hogy jócskán támogatjuk mi is. Oké, de senki nem hülye, hogy arra már hiába építesz bunkert magadnak, hiába, hogy szuper gazdag. Tehát, azt mondta egy fizikus, egy fekete lyukba így az egész földgolyó eltűnik, akkor a bunkereddel együtt te is eltűnsz. Azt mondta egy fizikus, hogy a CERN hatalmas veszély az emberiségre nézve. Hatalmas veszély, de inkább azért talán nem akkor, hogy az egész földgolyó, meg a, nem tudom, itt a naprendszer megsemmisüljön. Na, menjünk tovább, tehát elég idegesítő, főleg ennek a 3 tehénnek, a vörösszörű tehénnek a feláldozási szándéka. Ugye, hát dimenzió kapukat nyitogatnak vele, és most valami rettenetes gonoszt akarnak behozni vele, vagy azt mondják, hogy
ami történik, ez azért van, mert a rettenetes gonosz bejött, de közben ők a rettenetes gonoszok is csinálják. Tehát ez lehet csak egy ürügy. De mondom, ez a 3 tejének a feláldozása, ez nagyon rossz hír. That it is his destiny. He's like a Napoleon, like a Jewish Napoleon. Hát ez az ő szándéka, hogy olyan legyen, mint egy zsidó Napóleon. And he's causing disaster, he's causing death and destruction. Ő csak pusztulás, halált, rombolást okoz Netanyahu. And he is pushing the entire world deeper into World War III. Az egész világot egyre mélyebben a 3. világháborúba löki. In Great Britain, now this is a report. Before I go to that, I want to go to a Reuters report. Egy Reuters riportot szeretnék felolvasni. Azt mondja, a José András, aki ennek a világkonyha segélyszervezetek az alapítója volt, azt mondta, hogy Izrael célozta a szállítmányokat vívő segítő embereket szisztematikusan autóról autóra. Tehát teljesen tudatos volt a szerencsétlen embereknek a megölése. Chef Jose Andres. This is the man that founded the Central Kitchen organization that is sending food to Gaza. And it's a humanitarian relief organization. He's the founder. He said that Israel targeted his aid workers systematically, car by car. Now, what we now know is that it wasn't just one car that was attacked by Israel. It was 3 cars. Most már tudjuk, hogy nem egy autó lett megtámadva az izraeliek által, hanem 3 autó lett megtámadva. And they took them out one by one. És egymás után lőtték őket ki az izraeliek. So it's impossible to be that this is an accident. Tehát így lehetetlen, hogy ez egy véletlen lett volna. Yesterday the Israelis were trying to spin the story. This is an accident. This is an accident. Tegnap az izraeliek ismételgették, hogy ez egy véletlen volt, ez egy véletlen volt. We didn't mean to kill people feeding children. It was an accident. Mi nem akartunk olyan embereket megölni, akik a gyerekeket táplálnak, ez csak egy baleset. Sorry, we're sorry. Sajnáljuk. No, it's not an accident. Nem, ez nem egy véletlen volt, nem egy baleset volt. They, first of all, by saying that they thought a Hamas leader was in one of the vehicles, by the very fact that they said that they suspected a Hamas official being in one of the vehicles was an admission that they had every intention of killing everyone in that car. Azzal, hogy azt mondták, hogy úgy gondolták, hogy egy Hamas vezető van az egyik autóban, ezzel beismerték, hogy tényleg meg akarták ölni a autóban utazókat. Just to get the one guy that they wanted to kill. Csak hogy azt az egy szemét, aki akartak megölni, mint Hamasost, megöljék, azért beáldozták az összes többit. That's the way the Israelis operate. Az izraeliek így cselekszenek. If there's one person in a vehicle, in a plane, in a building that they want to kill, they'll kill everybody else. Ha egy ember van az autóban, a repülőben, vagy egy épületben, akit meg akarnak ölni, akkor mindenkit megölnek, aki abban az autóban van, abban a repülőben van, vagy abban az épületben van. Who's around them? They don't care. Nem érdekli So they made an admission by saying, we thought. Azzal, hogy azt mondták, hogy mi azt gondoltuk, hogy egy Hamas katona van valamelyik autóban, azzal beismerték, hogy szándékosan lőttek az autókra. We thought that there was a Hamas person there, but he wasn't there. Csak éppensége nem volt ott. Mistake, accident. No, you just said you planned to kill everybody in that vehicle to get that one guy. Nem mondjátok azt, hogy egy baleset volt, kimondtátok, hogy elterveztétek, hogy mindenkit megöljetek, csak azért, hogy ezt az egyet megöljétek. But
What we have now is that once they hit the first car, they hit the second car, and they hit the third car. És most már azt is tudjuk, hogy mi egyszer eltalálták az első autót, utána ezzel nem elégedtek meg, kilőtték a második autót, ja, ez sem volt nekik elég, kilőtték a harmadik autót is. Ez nem lehet véletlen, ugye, kedves nézők? De véletlenül csinálták. Teljesen véletlen 3 autót kilőttek, amiben megölték a segélyszállítmányokat hozó vívót. Rossz fele céloztak. Olyan teljesen véletlen. A drónok meghűltek, és... Meg az ujjuk megrándult, és akkor meghúzta a ravaszt. The Israelis, their intelligence operation is so excellent that they knew the names of everybody in those cars. They knew Annyira profi az izraeli titkosszolgálat, pontosan tudták minden ember nevét, akik az autóban ültek, pontosan tudták az emberek neveit. who they were. They knew when they were born. They knew when they last bought an ice cream cone. They have Tudták, hogy mikor születtek, hogy utoljára mikor ettek fagylaltot, mindent tudtak ezekről az emberekről. supreme intelligence operations. Egészen elképesztően jó titkosszolgálati műveleti működésük van. It was not an accident. It was Ez nem volt egy baleset, not a mistake. It wasn't nem volt egy véletlen. sloppy. It wasn't an error. They deliberately killed the humanitarian food workers. As an American, Szándékosan megölték a segélyszervezethez tartozó munkatársakat. Commitment, informative consultation with one of our experts to find out if we can be a fit for you. Call now at 1-800-200-4653 or visit genesisgoldgroup.com. Folks, look at this headline. Oroszország figyelmeztette Franciaországot azzal kapcsolatosan, hogy Franciaország csapatokat akar vinni Ukrajnába. This is RT. Russia warns France about deploying troops in Ukraine. Well, what kind of problems would the defense minister cause for France other than, an ICBM attack on Paris? Nem semmi volt, azt mondja, milyen problémát okozhat ezzel a francia hadügyminiszter a franciáknak, ezt megcsinálja. Semmi ilyen apróságot, hogy egy ICBM támadást von magára Franciaország. Mi az ICBM? Interkontinentális balisztik misszil. Ja, úgy el fog tűnni, azt mondta Medvegyev, vagy Putyin, el fog tűnni Franciaország úgy 5 perc alatt. Huss! Tehát szívozzon csak a Macron Putyinnal. A medve odacsap, Franciaországnak lőtek. That's what I believe was conveyed to the people in France, to the French government. You put troops in Ukraine, we take out Paris. About the next thing that's left. Azt hiszem, hogy konvé, ez lett, legyünk pontosak, mert elég fontos dolgok ezek. Konvé. Ez lett közvetítve egy órás meeting alatt a franciáknak, hogy izraeli csapatokat, vagy mi francia csapatokat küldtök Ukrajnába, akkor kilőjük Párizst. Ennyi. To happen is they start picking up the chairs and beating each other on the head, picking up the beer bottles. This is a bar fight. This is turning into a bar fight. There's no more effort to restrain anybody from going to war. Tehát mikor ilyen kitör egy ilyen tömegverekedés, akkor már mindenki a székkel elkezdi a másik fejét verni, és hogy most már ilyen szintű a dolog, hogy senki nem próbálja visszafogni magát. Tehát, hogy most már a szavaknak már olyan magas szintjén vannak, hogy itt tényleg ez már a vége, tehát utána már cselekvés jön. Peskov said we are now in a state of direct confrontation with NATO. This is a U.S. Air. Tehát Sam Peskov mondta, hogy a NATO-val direkt konfrontációban vagyunk, és már megnézzük az Oroszhírekkel. 1000.
Több mint 1000 drón jön át az USA déli határán be az USA-ba. Több mint 1000 drónt. Ki küldenek Mexikó felől 1000 havonta? Force General reveals alarming number of drones crossing into the U.S. airspace at the southern border. Over 1,000 drones a month. What? What? Azt mondja, mi? Havonta 1000 drón érkezik be az USA területére délről? What did he just say? Na itt a vége, és akkor... Lazításképpen... Jó, tessék, lazításképpen itt olvassuk el. Tehát, Jó, utána szeretnék menni a témáimhoz, 2 téma. Kreml, ez már a NATO és Oroszország közötti közvetlen konfrontáció. Az Oroszország és a NATO közötti kapcsolatok jelenlegi állapota közvetlen konfrontációnak nevezhető, mondta Dmitri Peszkov, a Kreml szóvivője. Azt állította, hogy az Egyesült Államok vezette katonai blokk inkább destabilizáló erő Európában, így van, mint sem, hogy a kontinens biztonságát szabad, inkább veszélyezteti a kontinens biztonságát. Hát persze, valaki hajlandó már végre USA go home. kimenni szombaton a béke tüntetésre? Hát senki nem fog menni Hárosira, mindenki oda megy, tódul a Kossuth térre. Rossz időpontban időzíti a Hárosi. Jó, tehát ő mindig akkor szokta, tehát a hősök terére ki lehet menni azért. Én nem ki sem mozdulok én szombaton a lakásból. Jó, hát mi valószínűleg közvetíteni fogjuk az eseményeket. Az élő közvetítés, gondolom. Igen. Itthonról. Az Oroszország és a NATO közötti kapcsolatok jelenlegi állapota közvetlen konfrontációnak nevezhető, mondta Dmitri Peszkov, a Kreml szóvivője. Tehát Oroszország és NATO, mindenki látja, olvassa, közvetlen konfrontációban vannak. Azt állította, hogy az Egyesült Államok vezette katonai blokk inkább destabilizáló erő Európában, mint semmilyen, hogy a kontinens biztonságát szavatolná. A megjegyzés csütörtökön tette, amikor a blokk alapító dokumentumának, az Északi Atlanti Szerződés aláírásának 75. évfordulóját ünnepelte. Fölsőd már olvastam. 3/4 évszázad. Jó régen írták alá. Éppen ideje befejezni a NATO-t, tehát most már elég öreg a NATO, úgyhogy Szűnjön meg a NATO. Ki kell lépni, és meg kell szüntetni a NATO-t. De ahhoz mindenkinek magához kéne térnie, és azzal, hogy most a Holik Istvánt elbocsájtotta Orbán, a kommunikációs igazgatót, attól most nem nyugodtunk meg. Tehát ez gumicsont, az mi nekünk nem kell, úgyhogy nekünk azt kell, hogy Rogán távozzon. Igen. Az ukrajnai konfliktus kezdete óta a NATO milliárdos nagyságrendű haditámogatást és fegyvereket biztosított Kijevnek, valamint megosztotta a hírszerzési információkat, és segített az ukrán csapatok kiképzésében. A szövetség maga is érintett már az ukrajnai konfliktusban. A NATO továbbra is a határaink felé halad, katonai infrastruktúráját a határaink felé terjeszti ki. Így van, igazuk van az oroszoknak. Sajnos ez a realitás. Valójában a kapcsolataink már a közvetlen konfrontáció szintjére süllyedtek, mondta Peszkov egy sajtótájékoztatón csütörtökön. És akkor itt van a szombati demonstráció, ahol meg akarja buktatni az orosz barát kormányt. Hát ez van a TikTokon is. A Magyar Péterék. Már nem csak a végrehajtó maffiát akarja a Magyar Péter megbuktatni, és a mögötte levő erő lehet, nem tudom, hogy CIA, csak kérdezem. Tehát szombaton, akinek van esze, az nem megy ki. Ezt most nem szabad támogatni. Akármennyire nem szeretjük az Orbán kormányt, még mindig jobb az Orbán kormány így, mint egy háborús helyzet. Borzalmas, amikor az ember áll a sorokban, nincs ennivaló, nincs termelés, mindent szétbombáznak. Így is, hogyha elkezdődik költünk, a háború katasztrófa lesz, nem lesz, mindennek iszonyatos ára lesz, de legalább kimersz menni az utcára, nem az van, hogy amikor mire hazamész, összedőlte a háza, ott a szeretteid meghaltak-e benne, vagy téged eltalálnak-e az utcán, értitek? Tehát, hogy ez nagyon sokat romolhat a helyzet, hogyha látjuk, hogy a NATO és Oroszország egyértelműen konfrontálódásban van, tehát bármikor beindulhat a nagy háború, akkor nekünk az oroszok mellett van inkább a helyünk, mint a NATO mellett. És jön az orosz áruház lánca, mere? Hát nagyon jó lesz, hogyha 20-30%-a olcsóbb. Igen. És hogy irányítsam?
Miért nem tudom tekerni? Mert nem tudod, hogy nekem hol kényelmes, ott följebb kényelmesebb, hogy jobban látom. Kijelentette egy a szervezetet, a konfrontáció eszközeként hozták létre Európában, így van, és az egész kontinens kárára teljesíti célját, így van. A NATO továbbra is teljesíti célját, amely azonban jelenleg semmiképpen sem járul hozzá a kontinens biztonságához, így van, kiszámíthatóságához és stabilitásához, hanem éppen ellenkezőleg destabilizáló tényező, magyarázta Peszkov. Több nyugati vezető is arra figyelmeztetett, hogy Oroszország megtámadhatja a NATO-t, amint az ukrajnai konfliktus véget ér. Persze ez nem igaz. Hazugság? Moszkva többször visszautasította ezeket az állításokat. Vladimir Putyin orosz elnök a múlt hónapban azt mondta, hogy a NATO országok elleni esetleges orosz támadásról szóló kijelentések csupán propaganda, amelyet a nyugati kormányok folytatnak, és amelynek célja, hogy megijesszék saját lakosságukat, hogy kiszedjék belőlük a pénzt. Így van. Moszkva évek óta aggodalmának ad hangot a NATO kelet felé történő terjeszkedése miatt, egzisztenciális fenyegetésnek tekintve az Egyesült Államok vezette katonai blokkpolitikáját. Ugyanakkor arra is figyelmeztetett, hogy a NATO hangsúlyosabb szerepvállalását az ukrajnai konfliktusban, különösen a csapatok frontvonalra való esetleges telepítését beavatkozásnak tekinteni. Ez Putyin egy korábbi nyilatkozata szerint egy lépéssel közelebb hozza a teljes körű harmadik világháborút. Nos, akkor kicsit én a lazításképpen, aztán megyünk vissza a Canadian Pepperre. Ugye én járok kelek a városban, és pár emberrel beszéltem, és szerintük mi az, hogy WHO, azt se tudják. Tehát az M1-en nem megy le a WHO, mert mindenki Magyar Péterre figyel. Tehát a WHO, Egészségügyi Világszervezet. Az Egészségügyi Világszervezet, World Health Organization WHO, az Egyesült Nemzetek Szervezetének egyik szervezete, a nemzetközi közegészségügy koordináló hatóságoként működött, de eredetileg is nem azért hozták létre, hogy az emberek egészségét javítsa, a járványokat megszüntesse, hanem a népírtásnak a végrehajtó szerve, végrehajtó szervezete, a háttérhatalomnak az egészségügyi terrorszervezete, amely most aláírattatja minden tagállam kormányával, a magyar kormánnyal is Szijjártó mondta, hogy alá fogják írni. Kétség se félje hozzá, a pandémiaszerződés május 18-án. Hát erre nincs forrásunk, csak valaki mondta, hogy ezt alá fogják írni. Jó, tehát azért legyünk pontosak, Balázs. Székhelye, megmondta Szijjártó Péter, alá fogják írni. De én ez nem láttam, kétség sem fél. Én nem láttam még. Tehát akkor a forrás ott van. Meg fogom keresni a forrás, de a magyar kormány alá fogja írni. Ehhez szerintem kétség sem fél hozzá, mert Szijjártó Péter, Tedros Adhanom Ghebreyesus, az etióp terrorszervezet terrorista WHO főigazgatóját, jelenleg is tagját, barátjának nevezte. Akkor innentől kezdve nem kell sokat gondolkozni, hogy alá fogja írni. Ne reménykedjünk semmi jóba. A szervezet alapokmánya 1948. április 7-én lépett életbe, és nap óta minden évben ez az egészségügyi világnap. A WHO a felhatalmazását és forrását döntő mértékben a Nemzetek Szövetsége egészségügyi szervezetétől, Health Organization örökölte. Többit ezt nem olvassuk. De nézzük már meg a tagjait, azért kíváncsi vagyok. 2020-ban az egészségügyi világszervezetnek 194 tagja van, az ENSZ összes tagállama Liechtenstein kivételével, valamint a Cook-szigetek is NIUE. Hát megyünk Liechtensteinbe, hogyha be akarnak minket oltani, most már látom, hogy oda kell menni. A Svájc? Liechtenstein. Nem, Liechtenstein az egy külön állam, az egy hercegség. Egy állam akkor válik a világszervezet tagjává, mikor ratifikálja a 2009. május 31-i egyezményt, amely a világszervezet alapszabályaként ismert. 2009-es. 2013-ban a szervezetnek 2 társult tagja is volt, Puerto Rico és Tokelau. Több ország megfigyelőként vesz részt. Palesztina megfigyelői státuszban van, szegények, és mégis leoltották őket. Igen. Mint az Arab Liga által elismert nemzeti felszabadítási mozgalom.
A Szentszék és a Máltai lovagrend szintén megfigyelő. A Vatikán nincsen benne. Hát ott oda is lehet menni, akkor a vatikáni államban oda becsücsül az ember, és akkor már is nem lehet kötelezően oltani. Vagy elmegyünk Giorgio Mondinoval, tud olaszul, tehát már az olasz szál az megvan. Olasz kapcsolat. A kínai köztársaság kormánya 2009 és 2016 között megfigyelőként vehetett részt, de azóta nem hívták meg. Hoppá. Na csak. 2020. júliusban az Amerikai Egyesült Államok hivatalosan bejelentette kilépési szándékát, ugye Trump, mert Joe Biden elnök 2021. január 20-án elnöki rendelettel leállított. Hát már most tervezik Joe Biden a következő járványt, hogy ne lehessen majd elmenni szavazni. A TikTokon néztem videókat, már megkongatták a vészharangot, lockdown fog lenni, pandémiát fognak kikiáltani, és már a tehenektől átment az emberre is. Tehát már elég súlyos számok vannak Amerikában, TikTokon néztem. Mit láttál, hogy milyen tünete van az embereknek? A tünet nem volt, de az, hogy már a kormányzó is megkongatta a vészharangot. Intézkedéseket fognak bevezetni. Csak hogy mondom, hogy április 20-ától május 18-áig fognak ülésezni megint, és akkor már véglegesíteni fogják, mert napról napra változtatják a szabályokat. És úgy néz ki, hogy a világkormány fel fog állni, mivel hogy a WHO-nak saját alkotmánya van. Minek van saját alkotmánya? Nézzük, a WHO irányító testülete a 194 tagállamból álló közgyűlés, beleértve a Cook-szigeteket is, amely minden évben ülésezik. Döntéseit és politikáját a végrehajtó testület valósítja meg, amely kormányok által kinevezett 32 egészségügyi szakemberből áll, évente kétszer ülésezik. 2002-2003-ban a WHO 2 éves költségvetése 935,7 millió dollár volt, tehát majdnem 1 milliárd dollár, semmi ahhoz képest, amit elpufogtattak fegyverre, ugye? Hát csak amit így látunk, hogy most ilyen 60 milliárd dolláron megy a vita, hogy azt adják Ukrajnának, vagy nem. Ez csak egy csomag, egy kicsi csomag. De annak nagy része az visszamegy, tudjuk nagyon jól, hogy átmossák, és annak egy nagy része visszamegy Amerikába. A WHO-nak mintegy 7000 alkalmazottja van. Itt Budapesten, a Váci út 30 szám alatt működik a WHO regionális központja, és itt 100 munkatársal fognak járványügyi kérdésekre választ adni. Kíváncsi leszek arra, hogy mi az a fontos munka, amit fog zajlani. És akkor itt van, hogy Tedros Adhanom Ghebreyesus 2011. január 1-től főtitkár. Egyébként őt elítélték a Hágai Nemzetközi Bíróságon, csak hogy a WHO főigazgatót nem megválasztották, ezért megúszta. Igen, mert nekik immunitásuk van, tehát semmilyen bűncselekményért nem lehet őket előállítani, a WHO-nál dolgoznak főnökként. No. Úgyhogy most akkor így tudjuk, hogy mennyi, hány tagszervezet van? 194, tehát 200 mínusz 6. Úgy lehet megjegyezni. És akkor Magyarországon is történt egy igen lesújtó esemény, az agrárkiállításon. Nagy volt az érdeklődés, és sokan kóstolták meg a különböző ízű tücsökfehérjés energiaszeleteket a Isreal Budapest nemzetközi élelmiszeripari szakkiállításon. Unokatestvéremmel 2022 végén alapítottuk a Krixfan Kft. Meg fogom szerezni az e-mail címét fiatalembernek, és záporozzanak hozzá az e-mailek. Kérdések formájában. A kérdéseket rábízom a nézőkre. De ezt Magyarországon föl kell számoltatni, mert szivágó bélszindrómát okoz a rovarfehérjét tartalmazó kitin, amit nem tud feldolgozni az emésztőrendszerünk. A kitin az maga burok, ugye? Tehát nem a belső része a rovarnak, hanem a... Igen, csak hogy itt bele fogják darálni a teljes tücsköt. Nincs az, hogy szalagnálnak az emberek, azt kiszedegetik belőle. Teljes tücsök megy bele. És ezt azért csinálják, hogy még több gyógyszer fogyjon. És tavaly nyáron dobtuk piacra első tücsökfehérjét tartalmazó fehérjes energiaszeleteinket. Azóta már a cápák közöttben is voltunk, nagyon sok vásárlói visszajelzést gyűjtöttünk,
és ezek alapján próbáljuk fejleszteni a termékeinket és új termékeket létrehozni. A tücsökfehérjét azért választottuk, mert rendkívül fenntartható. 2000-szer kevesebb víz szükséges hozzá, mint a marhának az előállításához, valamint a tücsöknek magas a vásárlói elfogadottsága a rovarok közül. A különböző ízű energiaszeletek gyártása hazánkban történik, de a tücsökfehérjét ehhez külföldről kell behozni. A jövőben viszont a rovarfehérje előállítását is Magyarországon szeretné megoldani a cég. A tücsökfehérjét jelenleg 2 vállalat tudja forgalmazni az Európai Unión belül, mi is tőlük vásároljuk, és bérgyártó segítségével gyártatjuk a termékeinket. 3 év múlva lejár ezeknek a vállalatoknak a kizárólagos forgalmazási engedélye, és publikusak lesznek azok a technológiák, azok a kísérletek, amik alapján az Európai Unió engedélyezte a tücsökfehérjét. Tehát az is lehet, hogy még a jövőben saját tücsökfarmunk lesz, és itthon fogjuk előállítani az egész terméket. Itt arra megy ki a játék, kedves nézők, hogy a normális állattenyésztést felszámolják. Teljesen arra megy ki a játék. Agrárágazat, nem tudom, mi ez az agrárágazat. Hát valami Horizont média. dipszétes támogatottságú. Ott van az Hello, Kukac, Krix, ott van az e-mail cím. Hát akkor mindenki írjon oda Hello, Kukac, Krix. Az egészet nem lehet látni, de... Tehát az is lehet, hogy még a jövőben saját tücsökfarmunk lesz, és Hát jaj, de jó lesz, alig várjuk. Edd meg! Én beletömném a pofájába a fogjuk tücsköt. előállítani az egész terméket. És én büszkén mondja. Hát most erre mit lehet mondani? Erre mit lehet mondani? Tiltakozni kell, és tényleg rengeteg e-mailt kell nekik küldeni arról, hogy ezt nem kérjük, ez szégyenletes, ez sátáni. Meggyalázza az embert. Abszolút ne gondolják magukról, hogy jót tesznek. Na, akkor ez volt a te két... Várjál, itt van még a cikk. Ja, bocsánat. Tücsök fingot sem érő vett propagandát mutattak be a magyaroknak a rovarevés szépségeiről. Ott van még a telefonszáma is, ott van. 96 30 398 23 45. Van Budapesten irodája? Kellene egy hatalmas tüntetést szervezni a cég elé. Hívogatni kéne, hogy ez nagyon nem tetszik nekünk. Ott van a telefonszám, hogy kiírjuk. Hát ott kirakták. Na tehát akkor. Az agresszív vakcinaterror után döbbenetesen aljas és alattomos módon Magyarországon kezdik bevezetni, mindegy kísérletként mindazon vefes projekteket, melyekkel magukat a föld urainak képzelő elmebetegek terrorizálni akarják az emberiséget. A kormány sajtóból lassan, de biztosan vef sajtóvá aljasult magyarországi mainstream médiában egyre másra és egyre gyakrabban tűnnek fel azok a propagandacikkek, melyek a Gazdasági Világfórum VEF megnevezésű önjelölt, illegitim, globalista terrorszervezet emberiségellenes projektjére akarják úgymond érzékenyíteni a magyar embereket. Így a Covid-kamu visszaszorulása után egyre inkább kilóg a klímakamu lólába, a furcsa és bárgyú fölsorolható hírekben is, s egyre inkább látni, hogy a klímaidiotizmus tudománytalan és hazug projektje mentén magyar nyelven is kezdik promotálni a vefes pszichózisokat a szennymédiában, így például a rovarevést. A fenti videót az Agrár Ágazat nevű csoport osztotta meg. A fenti videón valami egészen furcsa, gyomorforgató és debil veffes attrakciót látunk, Hát ez az. és pedig azt, hogyan próbálják a magyar mezőgazdaságot meggyalázni, bemocskolni valami lelkiismeretlen kis izék, akik magasról tesznek a valóságra, a mezőgazdaságra és a tudományos tényekre, és szemrebenés nélkül reklámozzák a fincsi tücsökevés szerintük nagyszerűségét. Mi a cég neve? Menjünk picit vissza. Majd Krix valami, de most nem megyek visszaniatad. Tücsök Péter Bence pedig szemrebenés nélkül hazudik a kamerákban, azt állítja, hogy a tücsökliszta rovarfehérje rendkívül jól fenntartható, szerintek 2000-szer kevesebb víz szükséges a tücsöknyáj fenntartásához, mint a marhákéhoz. Nos, akkor Krix Farm 11-19 Budapest, Fehérvár út 75, 4. emelet, 8-as ajtó. Korlátott felelősségű társaság, 0 árbevétele van 2022-ben, a tőkéje 3 millió forint felett és 5 millió alatt. Nem sok pénzre indultak. De menjen csődbe is.
Jó, hát nem fog. Na. Tehát majd megkeressük a e-mail címünket, telefonszámunkat, mindent kirakunk, hogy mindenki hívogassa őket, meg írogassatok nekik. Hát, nyilván nem agyonverni kell az embert, hanem tudatára kell ébreszteni, hogy mit csinál. Ez egy deep state-es. Tücsök Péter azonban ebben sem mond igazat. Igaz, pár pillanattal később elismeri, hogy külföldről vásárolják a tücsöklisztet, és hogy gőze nincs a tücsökliszt előállításának technológiájáról, de azt azért határozottan állítja, hogy mindez sokkal fenntarthatóbb, mint a marhatartás. Lássunk tisztán. Egy merőkanálnyi rovarliszt előállításához hozzávetőlegesen egy vagonnyi sáska tücsökféreg kell, tehát egy merőkanálnyihoz. Erről nemrég nyilatkozott egy nyilvános, hivatalos fórumon Peter Dael, román agrárminiszter, aki nem mellesleg agrármérnöki végzettséggel rendelkezik. Tehát a tücsökliszt nemhogy csak ártalmas, de előállítása ezerszer bonyolultabb és drágább lenne, mint a normális mezőgazdasági gabonáknak. Nem igaz tehát, hogy kevesebb víz és energia kell a tücsökliszt előállításához, de ez csak az egyik hazugság ebben a sátáni csúságolásban. Ez az egész a Great Reset őrültjének egy szakmaiatlan és elmebeteg merénylete csupán a normális emberi társadalom ellen. Akkor most Gina nagy, minden információt odaraktam a hozzászólási részbe. Érdekes, hogy a weboldalnak a tárhely szolgáltatója Ottawa. Milyen érdekes, ugye? Na, akkor a telefonszámot is... Minden ott van. E-mail cím, Magyar Kereskedelmi és Iparkamara engedélyével, tárhely szolgáltató weboldal, e-mail cím, telefonszám, székhely, hogyan lehet oda találni, minden ott van. Hát mindenki az e-mailjükre küldje ezt a cikket. Itt még nem jelent meg. Hát ezt nem tudom miért. Ott van pedig. És te még nem tudsz berakni hozzászólást. Saját videó alá. Áttekintve a tücsökliszt európai felbukkanását, tudni kell, hogy az Európai Unió 2023. januárjában engedélyezte egy új, Vietnámban gyártott tücsökliszt, azaz ledarált tücskökből álló keverék élelmiszer piacra lépését, amely több élelmiszeripari termék összetételébe is belekerül az EU-ban. Igen, nem lehet látni. Von der Leyen. Érdekes tehát, ha Tücsök Bence, ahogy a videóban mondja, már 2022-ben készült a nagy tücsöklisztes bulira, 2022-ben még nincs nyoma annak, hogy ezt be lehetett volna vezetni az élelmiszerláncba. Tücsök Péter tehát evidensen részese a megszervezett és előre gyártott VEF kamunak. Nyilván nem ingyen van az a pénz, amiért ezt a gusztustalanságot is bevállalja az a sampon reklám, akinek a rovarliszttől korpásodik a haja. Na Gina nagy, elküldtem minden információt, Messenger, úgy látszik ki vagyok tiltva az adásban, nem tudom miért. Mi az ördög farka ez a tücsökliszt? Ez esetben a közönséges mezei, azaz házi tücskök, Aeter domesticus részben zsírtanított poráról van szó. A tücsökliszt az EU eredeti tervei szerint be kellene kerülni a többféle gabonából készült kenyerekbe és zsemlébe, tehát a kenyerekbe és a zsemlébe. A kekszekbe, a húskészítményekbe, valamint sok más élelmiszerbe. Innentől kezdve nem kellene kekszet se. De megnézzük a telefonszámot, pillanat. Nagy volt az érdeklődés, és sokan gyártatjuk le termékeinket. 3 év múlva lejár ezeknek a vállalatoknak. Ott van. 0630 398 23 45. Írd be, Balázs. Nem tudom beírni, mert nem jelenik meg valami oknál fogva tegnap óta a hozzászólásom. Semmi. Frissíteni kell azért. És neked is ez lett meg ez a Hello Kukasz Krix? Én fölmentem, képzeljék, kedves nézők, én fölmentem a Krix Farm oldalára, és oda mentem a cégadatok részhez, és minden fönn van. Igen, ott van 398 23 45. És itt minden fönn van. Itt van. És Ottawa tárhelyszolgáltató. Egy deep state-es országnak a... Hát, hogy tartsad ott egy kicsit, jó? Elfállt a kezem. Ott a telefonszám. Ottawa. Telefonszám. Az úgy tudom Kanadában van. Igen. 30-as, plusz 36, tehát Magyarország 30 398 23 45. Lehet hívogatni. E-mail címük hello@krix.farm. Majd megmondjuk neki, hogy hello. Borzalmas. Tárhelyszolgáltató ugye Ottawa, Kanadában. Milyen érdekes. Nem Magyarország. Kamara, Magyar Kereskedelmi és Iparkamara, ott van az egész. A kormány Ott az engedélyezte. adószám.
Fehérvári út 75, 4. emelet, 8. ajtó. Na hát oda el fogunk menni. Oda fogunk tüntetést bejelenteni. Ki csatlakozik a tüntetéshez? Én bejelentem. Mi a baj? Hát a magánterületet a háznál leesek a ház előtt. Hát az épület elé? Igen. Oda fogunk bejelenteni tüntetést. Oké. Most már A szállított tücskökből származó lisztet ugyanakkor szószokhoz, feldolgozott burgonyatermékekhez, például burgonyachipszek, hüvelyes és zöldség alapú készítményekhez, pizza és tésztatermékekhez, tejsavóporhoz, húspótlókhoz, levesekhez és levessűrítményekhez vagy levesporokhoz, kukoricalisztből készült snackekhez is felhasználnák a vett támogatja bogárevő őrület szerint. Itt van. A KNH új csapata, a Start It, a Krix magas fehérje tartalmú élelmiszerek alapjául szolgáló hazai tücsökfarm létesítésén dolgozik. 2022-ben már a KNH támogatta, amelyben aztán rovarlisztet gyártanak. Készüljenek a háziasszonyok, érkezik a magyar tücsökliszt. Jössz, Ildikó? Jön. Akkor a palávert fogunk csinálni, hogy Magyarország még akkorát nem ért. Magyarán szólva a kereskedelemben forgalmazott termékek bármelyikében joguk van ezután adalékként belekeverni. A tücskökből, szöcskékből és rovarlárvából készült liszt konyhában történő növekvő használata heves ellenállásba ütközött Olaszországban, majd Romániában is, ahol végül parlamenti szinten tiltották be a rovarlisztek forgalmazását. Romániában a bukaresti üzletek polcaira kirakott rovarlisztet a polgárok leborogották a polcokról, majd maga az agrárminiszter kérte ki a román mezőgazdaság nevében, hogy hasonló dolgokkal mocskolják az emberek étrendjét, és persze a román mezőgazdaság hagyományait. Nos, a KNH 7 milliárd forint tőkével támogatta az RTL Klubban futó Cápák között című ilyen startup cégeket felkaroló műsort. Jó, most fejezzük be ezt a cikket, jó? Tehát én nem tudok itt felfigyelni, tehát én teljesen kikészülök idegileg, hogyha minden harmadik sornál valamit hozol, valami újabb információt. Az emberek normális módon utálkoznak a nem emberi tápláléktól, amely nem csak gusztustalan és undorító, de bizonyítottan káros az egészségre. Ez a globalis és sátánista őrület is, amely során felkapták ezt a bogárevő propagandát, nem más, mint az emberek megcsúfolása, az emberi civilizáció kigúnyolása. Így van. A rovarokban található kitint ugyanis az ember nem tudja megemészteni, és ez komoly rákkeltő hatású folyamatot indíthat el a szervezetben. Az emlősök, így az ember emésztőrendszere ugyanis nem képes lebontani a tücskök páncéljában is fellelhető kitint. Ráadásul súlyos allergiás reakciókat válthat ki a rovarevés. Ami meg a gazdaságosságát illeti, az őrlemény kb. 10-szer drágábbba kerül, mint a normális gabonaliszt. És lenne egy kérésem a kedves nézőkhöz, írják ide a hozzászólás részbe, hogy mikorra szeretnék azt a tüntetést. Várjuk meg április 6-án mi lesz, meg itt 8-án Balázs, mert utána beszéljünk a tüntetésről. Akkor menjen el valaki, aki bátor, és tegye fel a kérdést Magyar Péternek, hogy foglalkozik ezzel a témával. 6-án. 6-án. Persze mondhatnánk a klímakamu margóján, hogy mindez környezetkímélő, mert ugye a tücskök nem szellentenek akkorákat, mint az emiatt fekete listára rakott telnek. De nem mondjuk. Ugyanis ez már bizonyított, és a sok globálisan érdeklődő hülye, aki hajlandó volt a VEF reklám kedvéért tenni a tücsökszeletből, nyilván megtapasztalta, hogy már egy-két falat tücsöklisztes pecsenye után is nagyokat és durranosokat kellett szellentsenek. Sőt, az ember gyomra görcsölt tőle. Mindez orvosilag magyarázható az emészhetetlen kitin egyik hozadéka. Tehát a tücsökzabálók, ha megvalósulna ez az elmebaj, akkor előbb-utóbb meg busás fingadót kellene fizessenek a légkörszennyezésért, amit a tücsöklisztes pukikkal elkövetnek. Lássuk be se, hogy nem jó üzlet ez. Az Ildikó beírta, hogy 2 jó nekem, aki jön, az ebédet állom neki. Na akkor ki fogadja el meghívását Ildikónak, mert lehet, hogy jövő héten megszervezem. 2? Nem kedden, hanem mondjuk péntekre. Pénteken hányadikon van? Kedden születésnapom van. Mondjuk szombatra. 13-án a szombat. De hát ott nem, akkor nincsenek benne, nem dolgoznak, Balázs. Na, olvasom tovább, meg kimegyek, befejezem a rendben van, oké. Nem beszélve arról, hogy állatvédelemre is hivatkoznak. Tehát szegény tücsköket lehet milliárd számra elevenen ledarálni, az nem számít állatkínzásnak?
Mit lehet erre mondani? Figyelve a fenti videó alatti komment szekciót, jól látni, hogy a magyarok sem vevők a VEF ezen új emberírtó attrakciójára. Péter Tücsök Bence meg szégyelje magát, hogy a magyar mezőgazdaságot ilyen baromsággal járatja le. Azokról, akik meg arcukat adták a létrejött videóhoz, és megkóstolták a tücsköt bogarat tartalmazó energiaszeletet, akár meg is lehet érteni, hiszen egyelőre ingyen volt ez a csemege, csak ne feledjük, hogy a globalista mafiánál ingyen ebéd nincsen. Ez esetben is megfizethetik keményen az árát az efféle hősködéseknek. A tücsöklisztelt promotálóknak meg nem kívánok más, csak az, hogy ne kapjanak mást enni, csak a szerintük oly egészséges, környezetbarát, gazdaságos, fenntartható tücsöklisztelt cuccokat, és menjen ez így addig, ameddig sírva nem kérnek bocsánatot a magyar közvéleménytől, ezért a gusztustalan, félrevezető hazug propagandáért. Így van, Ildikó, megszervezzük. Kedves nézők, aki tudja, támogassa a Jurta TV-t, az igazság csatornáját, hogy meg tudjuk mutatni azt, ami a tévéből kimaradt hazugság. Most ennyi volt. Az ivermectinnel kapcsolatosan. Jó, de még a kanadiai peppelés időkén is 1:30 van. Én ezt választottam most. Hagyjuk most a szőkemáját. Itt van, hogy 1:25. Hát ezeket pedig mind le kéne játszani. Nincs idő. Na jó, akkor talán... Bezárjuk. Zárjuk. De hozzá be ezt. Tessék. Na. Az elején az aranyról beszél, úgyhogy az aranyára megy föl, és így, és úgy. Azt nem fogjuk fordítani. Farber has indicated in a tweet that he tagged us in. He's a friend of the channel. He breaks down in an interview that we did around 6 months ago where he predicted that things were going to start to really get crazy right around now. Hát volt nála 6 hónap ezelőtt egy meginterjúolt alany, aki előre megmondta, hogy ezen idő körül fognak őrülté válni a dolgok, a helyzet katonai szempontból. He talks about how gold and precious metals are the foundation of our financial system. Arról beszélt, hogy a nemesfémek, leginkább ugye az arany, hogy hogyan is az alapjai a pénzügyi rendszerünknek. Everything derives its value from gold. Minden az aranyból nyeri az értékét. His prediction is that when the whole fiat derivative scheme collapses, és azt mondta, hogy amikor az egész fiat, tehát arany fedezet nélküli pénz, az a fiat pénz, tehát a fiat rendszer összeomlik, everything will be reevaluated mindent az arany szerint fognak értékelni. According to gold, proportionally so. So 1 ounce of gold, he's saying it could be 30,000, 50,000. Azt mondta, hogy 1 uncia arany lehet, hogy 30,000, 50,000 dollár lesz. 100,000. I'm not saying that. That's not financial advice, but it appears as though it could happen. Anyway. Tehát nem akarok gazdasági tanácsot adni, de lehet, hogy ez be fog következni. What he's saying with respect to what's going on in Israel right now, az Izraelben zajló eseményekkel kapcsolatosan amit mond, is that the Bank of Israel, in a secret message to banks, have advised them to a Bank of Israel titkos üzenetben a bankoknak azt tanácsolta, prepare for a run on the ATMs. Hogy készüljenek fel egy futásra az ATM-ekhez. This is due to the imminent Homefront Command media blitz warning residents to prepare for war. Ez amiatt van, mert ugye azt mondták az izraelieknek, hogy készüljenek fel a háborúra. So, right now, the Israeli government is scaring the shit out of the population. Az izraeli kormány ijesztgeti a lakosságot. Because, of course, they targeted 3 brigadier generals of the Iranians at the Iranian... Mert hát 3 iráni dandártábornokot célba vett Izrael, Damaszkuszban. Consulate in Syria. Az iráni konzulátusnál. Which is effectively an act of war because it's on Iranian soil. Ami egy tényleges aktív háború cselekmény, mert iráni föld a konzulátus. Other high-ranking
Iranian officials went down as well. És ugye magasrangú iráni tisztviselők meghaltak. They are expecting a retaliation. In fact, the CIA Megtolásra számítanak. released a memo yesterday that said that they are expecting in the next 48 hours there's A CIA azt mondta, hogy tegnap azt mondta, a következő 48 órában várható a visszacsapás. going to be a retaliation. Now they're Megtolás. making it out as if this is going to come directly from Iran. Úgy adják elő, hogy ez lehet, hogy közvetlenül Iránból fog érkezni ez a megtorlás. And I mean, we'll talk about some of the reasons why I don't think that's very likely, but on the topic of this ATM situation, this is all the more reason. I want to give some practical advice right now. Cash is... Hát ez nem biztos, nem túl valószínű, hogy Iránból jön majd egyenesen a csapás, de a lényeg az, hogy néhány gyakorlati tanácsot szeretnék adni. going to be king A készpénz lesz a király. in the early phases of any collapse scenario. Minden összeomlás forgatókönyvének korai szakaszában. You need cash. Now, first Készpénzre lesz szüksége mindenkinek. and foremost, you have to ask yourself, why would I need cash? És mielőtt megkérdezed magadtól, hogy miért van szükségem készpénzre, Okay, well, maybe you have to evacuate, and talán evakuálnod kell. maybe you lose all your preps. That's really the only reason why, because anything that you would need cash for, you should be prepping for first. But everybody has a plan until they get punched in the mouth, as Mike Tyson says. So you have to have that backup plan. Ezt a videót mindenki posztolja Magyar Péter oldalára, hogy a készpénz az nagyon fontos, nem csak kártya. Ennyi. First and foremost, as much as some people like to stack precious metals, and I'm not really one of those people, but I understand the importance of precious metals. One thing that you have to do is make sure that you have a lot of cash on hand, because these ATMs are going to be cleaned out. Tehát az ATM-eket ki fogják üríteni, és mindenkinél legyen készpénz. Tehát, ugye az arany sem annyira praktikus, mert azt nem lehet azért olyan gyorsan beváltani, tehát a készpénzzel lehet menekülni, gyorsan élelmiszert venni, stb. Very quickly, because you got to remember something else. Tehát az ATM-eket nagyon gyorsan ki fogják takarítani. We are now in a debit-based, credit card-based society. There's simply Mi egy betéti hitelkártya alapú társadalomban vagyunk. is not as much physical cash in circulation Egyszerűen nincs annyi fizikai készpénz forgalomban, as there used to be. mint amennyi volt régen. So there's not nearly enough cash for the entire population there. Now they have Tehát közel sincs elég készpénz az egész lakosság számára. a culture of preparedness. As far Tehát ez a felkészültség kultúrája. as I know, most people there go through basic training in the military. They're indoctrinated with all that stuff, and I'm sure they learn a few skills as well. They all have access to safety shelters. They all know the drill. And the Israelis have been preparing for, World War III for some period of time. So they're probably more insulated from a major crisis like this than we are here in the West. But don't... Hát ugye az izraelieket azért jól kiképezték, ők tudják jobban, hogy mit kell csinálni, mindenféle tréningen estek át, tehát jobban védve vannak egy ilyen súlyos válságtól, mint mi itt. Ez a szigetelve, ez itt nem jó szó. Discount cash in the early phases of collapse. Yeah, a few months go by, people don't believe in the financial system anymore, then maybe your silver, your precious metals, your jewelry, or your commodities and barter, that's going to come in handy, but a konfliktus után pár hónappal már lehet, hogy jobban bíznak az emberek az aranyban, meg az ezüstben, a cserekereskedelemben, de az elején a készpénz kell. in the initial phases of the disaster, cash will be king, okay? Hát a katasztrófa kezdeti szakaszában a készpénz király lesz. So make sure you have some on hand. Szóval győződjön meg róla, hogy van magánál most kéznél valamennyi készpénz. Now, here's what else is going on in Israel. As I said, Mi fog még történni Izraelben? they're on a high state of alert. They are Mondtam, magas készültségi állapotban vannak. waiting for reprisal from the Iranians. I don't Megtorlásra várnak az irániak részéről. think it's going to come from Iran. Iran is going to view this as a provocation by the Israelis. Nem hiszem, hogy Iránból fog jönni, ugye a támadás Irán
ezt az izraeli ezt ami történt, provokációnak fogja tekinteni, to goad them into the conflict that Israel hogy bevigyék őket a konfliktusba, needs right now. Benjamin amelyre Izraelnek most szüksége van. Netanyahu needs a conflict. Benjamin Netanyahu-nak szüksége van egy konfliktusra. Okay, for starters, it gets all of those protesters off the street. You see Ott vannak a tüntetők az utcán. how convenient it is to have air raid sirens and Hát az ilyenkor milyen kényelmes légiriadó, szirénák, all these threats that people, gotta mindezek a fenyegetésekkel. make sure they know where the shelters are, and all the shelters are open. It scares people away from protesting. Tehát, hogyha az emberek félnek, és bennek a bunkerekbe, akkor nem mennek ki tüntetni az utcára, ugye? Hát ez nagyon egyszerű megoldani a tüntetést, kell egy kis rakétatámadást generálni az emberek a városai ellen, és akkor nem kell félni, hogy a tüntetők lerombolják a kormányt. And night after night, from what I'm told, there's been a lot of protest activity in Israel. Amennyire tudjuk, sok tiltakozó tevékenység zajlott Izraelben. This is a great way to suppress those protests. Ez egy nagyszerű módja annak, hogy ezeket a tiltakozásokat elnyomják. Okay, so Elfolytsák. they want a war. Szóval a Netanyahu miatt háborút akar. And I don't know how they plan on waging it. I don't think our Western leaders, Nem tudom, hogyan tervezik megvívni ezt, or the Israelis for that matter, really think that far ahead. I don't think they've thought this one through. There's no way you're going to win a war with Iran, even if nem tudom, hogy gondolják, mert ez nincs esély arra, hogy Izrael megnyerjen egy háborút Iránnal szemben. it goes nuclear. It's just going to be Még akkor sem, ha nukleáris háborúvá válik a háború. a bloody, miserable mess Ez csak egy rohadt nyomorult összevisszaság lesz. for everybody involved. So is Iran going to attack Israel directly? I highly doubt it. Tehát erősen kétlem, hogy Irán közvetlenül meg fogja támadni Izraelt. Going to do it by proxy. A meghatalmazott útján fogja ezt megtenni, tehát a proxyjai keresztül. Recall that a few months ago they targeted I believe it was, the Iranians claim it was a Mossad agent in Syria and his family. Pár hónapja egy állítólagos Mossad ügynököt lőttek ki Szíriában. Or something like that. And that was the longest range ballistic missile that Iran ever shot from its territory into another. Ez a leghosszabb hatótávolságú rakéta, amit valaha is Irán a területére egy másik országba repített. Country, apparently. Now they could do that into Israel. Ezt meg tudják csinálni Izrael felé. They could launch just tons of missiles, and they could Tonnányi rakétát tudnak elindítani az irániak. probably, destroy the Israeli power grid. They could Meg tudják semmisíteni az izraeli elektromos hálózatot. destroy the Dimona nuclear power plant, A Demona atomerőművet is meg tudja Irán semmisíteni. and that would trigger the Samson option, and És ezzel indítaná a Samson opciót, the United States would get involved and be és az Egyesült Államok ekkor beavatkozna. World War III. Ez lenne a harmadik világháború. They're not going to do that. What they're going Ezt nem fogják megcsinálni, to do is they're going to attack via proxy. They're going to tehát így a proxyaikon keresztül fognak támadni. activate their proxies in the surrounding regions, and this is just, I'm not a military expert in this region. Én nem vagyok katonai szakértő ebben a I'm régióban, not there, but common sense would dictate nem vagyok ott, de a józan ész azt diktálná, they want a modulated response. They need a measured response so that it doesn't escalate vertically. egy precíz támadással válaszolnának, ami nem eszkalálódna vertikálisan, But they also don't want to be viewed as a paper tiger. de nem is akarják, hogy úgy nézzenek ki, mint a papírtigrisek lennének. So the optics of this are important to the theocracy in Iran. As Tehát az optika az fontos az iráni teokrácia számára, much as they are somewhat objectivist like the Russians in some ways in terms of how they wage war, meaning that they're not going to be triggered into an immediate reaction. They will likely settle for a Pyrrhic response, meaning that the response might not even accomplish much, but it will appease their population who are going to say, well, at least they did something. And it will seem like a small victory, a retaliation, and redemption for the loss of their
generals. But what they likely won't do yet, even though they're preparing for. Tehát, hogy ugyanolyan visszafogottak lesznek, mint az oroszok nagy valószínűséggel. Nem akarják, hogy belehúzzák őket a háborúba, de azért a presztízs is ugye meg kell védeni, és ezért egy ilyen precíz támadást fognak csinálni, ami nem túl nagy mértékű, de azért mindenki, a lakosság meg fog nyugodni, hogy azért az mi iráni hadseregünk, az megbosszult azt, amit Izrael követett. Tehát egy ilyen mértékű valamit fog Irán válaszolni, és nem direktben Iránból, hanem itt tudom én, Jemenből mondjuk. The Iranians are preparing for war with Israel, full-blown war. Hosszú távon az irániak háborúra készülnek Izraellel. That's the reason why they're building all those bunkers and stockpiling all that shit. Ezért építik azokat a bunkereket, és felhalmozzák a sok dolgot. That shit is going to be used someday. Amit egyszer majd használni fognak. But I think they want to do it on their own terms. De azt hiszem, a saját feltételeik szerint akarják csinálni a háborút. But if we know that the war in the Middle East is inevitable, then both sides are incentivized to go on the initiative. So if you know that war is coming, why would you wait for the 50 F-15 Strike Eagle jets that the Americans are now sending to the Israelis? Tehát ha tudják, hogy mind a két fél tudja, hogy háború lesz, akkor miért várjanak? Tehát mindenki szeret elsőnek támadni, miért várja be Irán mondjuk, hogy nem tudom, 50 F-15 Eagle, Strike Eagle repülőgépet odaadja az USA az izraelieknek, amit az amerikaiak küldenek Izraelnek. A part of this $18 billion a 8 milliárd dolláros segélycsomag részeként. Aid package. These jets apparently, I don't know much about it, but I'm suspecting that they have a longer range. Nem tudok sokat ezekről a repülőgépekről, de gyanítom, hogy nagyobb a hatótávolságuk. So these are the jets that they're going to use if they do stage an attack on the Iranian nuclear facility. Ezzel fogják valószínűleg megtámadni az iráni nukleáris létesítményeket. Facilities that are now completed. Tehát, amelyek már elkészültek. And no longer as thoroughly being monitored by the International Atomic Energy. És amelyet már nem monitorizál szorosan a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség. Agency. These are all underground. Ezek mind a föld alatt vannak. So that tells you that the Iranians are preparing for this thing. This is what they've been preparing for. És ez mutatja, hogy az irániak készültek erre a háborúra. So if you know that that's about to happen, why wouldn't you seize upon the opportunity from the Iranian and the proxy and all the other Arab countries in the region? Why wouldn't you seize upon that opportunity and go on the initiative right now? Tehát ha tudja az ember, hogy Izrael úgyis meg fogja támadni, akkor miért ne kezdenék Irán ezt a háborút, ami katonailag kedvezőbb számára? Of course, Israel has nukes, or America has. Persze, Izraelnek vannak atomfegyverei, Amerikának is vannak. Nukes. Let's be honest. Okay, that's really kind of what's going on here, I think, and that's where a lot of Israel's nuclear ambiguity comes into play. Is that it's probably really the American stuff, anyways. So they're going to utilize the Samson. Szóval jó sok atombombája van Izraelnek, és ha Samson opciót fogják használni. It's going to get nuclear, it's going to get ugly. What I think is ha atomenergia, atomcsapás lesz Irán részéről, akkor mármint hogy Izraelre, akkor csúnya háború várható, úgyhogy szedhetjük nem sokára jó tablettát. És ez azért van, mert az emberek nem mentek ki, és nem mentek szembe a sátánnal. Going to happen. Hopefully, for now, war is coming there. That's basically guaranteed at this A háború garantáltan jönni fog ott, de még remélhető, hogy they're going to start a war with Hezbollah, and it's going to remélhető, hogy még most csak a Hezbollával indítanak háborút. Be destructive to both sides. Mindkét fél számára pusztító lesz. So the Israelis have what are these 1,500-pound bombs, 2,000-pound bombs, JDAMS bombs that they're getting ready, and az izraeleknek van olyan 2000, nem tudom, kilós bombájuk, vagy nem tudom mi az a értékesség, valami ilyen bombák. That's going to wreak havoc. It's not going to destroy the underground tunnel network systems, and I don't think that the Israelis have enough missile defense. I don't think.
És hát ezek azért nem fogják a Hezbollahnak az összes alagút rendszerét szétbombázni, és nem hiszem, hogy az izraelieknek elég rakétavédekezésük van. That the population there truly realizes Nem hiszem, hogy az ott élő lakosság valóban felismeri the hellfire that is going to a pokol tüzet, rain down when the war actually amely akkor fog rájuk zuhanni, amikor a háború begins. ténylegesen It's going to be elkezdődik. Tehát ha van izraeli ismerősötök, én úgy mondanám neki, hogy szállj a repülőre. Nem azt mondanám neki, hogy Magyarországra jöjjön, mert nem akarunk sok izraelit itt vendégül látni, meg főleg nem akarjuk őket hosszú távon itt látni, de szóval én, ha most izraeli lennék és gazdag ember lennék, én biztos elutaznék Izraelből. brutal. GPS jamming abound throughout the entire region. GPS zavarás ez bőven az egész régióban. Okay, Israel is canceling vacation calls for their reservists who they just relieved of duty due to the operations starting to not wind down. I mean, they're going to wind up again in Rafah, but in other parts of northern Gaza. 77,000 reservists have been called up. They're 77 000 tartalékos behívtak Izraelben. opening up emergency shelters. It's very Sürgősségi menedékhelyeket nyitnak. likely that Iran is now going to accelerate Nagyon valószínű, hogy Irán most fel fogja gyorsítani its nuclear program in response to this. What nukleáris programját válaszul. other option do they have? Okay, so Milyen más lehetőségük van? that this is what's going to happen. They're going to accelerate. So Fel fogják gyorsítani a urándúsítást az irániak. and this is the self-fulfilling prophecy of all of this. This was all to prevent Iran from getting nuclear weapons, and now Iran is going to feel insecure enough that they need to have nuclear weapons. People Hát az Irán most elég bizonytalannak érzi magát, hogy atomfegyverre van szüksége. Tehát, hogy tehát védekezésű atomfegyvert akar, mert ugye az izraeliek megtámadták. are supposedly fleeing Haifa as well. Az emberek állítólag már Haifából is menekülnek el. Ugye itt van Haifa. És hát itt van Názárát, és az egész történet itt kezdődött. Jézus ide jött le, hogy ezeket az embereket valahogy jobb belátásra bírja, de 2000 éve nem lettek bölcsebbek a zsidók, tehát ragaszkodnak az ő sátáni ideológiájukhoz, hogy az egész emberiséget el kell adósítaniuk, és rabszolgává kell tenniük. Szóval Jézus úrunk hiába próbálta őket megmenteni, meg az egész világot, egyelőre úgy tűnik, hogy nem sikerült. Hát igen, üresek az ATM-ek Izraelben, persze mindenki kiveszi a pénzét nyilván. Now, in terms of the other geopolitical oddities that are going on right A többi geopolitikai furcsaság miatt, now, Emmanuel Macron amelyek jelenleg zajlanak, Emmanuel Macron has reiterated that France does not need NATO's support megismételte, hogy Franciaországnak nincs szüksége NATO in Ukraine. támogatásra Ukrajnában. Ezek a világháborút akarnak, ezek a Rothschildok, nézzétek meg, hogy ezek világháborút akarnak, és Magyarországot is fel akarják forgatni. És ezért nem szabad kimenni a Magyar Péter tüntetésre most. Már az állam gondoskodott róla, hogy a Lázár János kiadt utasításból zárják le a Völgyhidat, és zárják le a déli pályaudvart, meg a keletit is. Most hétvégére. És akkor most lázadnak a tüntetésre szervezők, hogy kérem szépen, ez nem véletlen. Hát persze, nem véletlen, csak ugye nem kellett volna annyit lopni a Fidesznek, tehát, tehát saját maguk alatt vágták a fát, Így van. és megteremtették azt a fajta helyzetet, ami miatt az emberek már úgy ki vannak borulva, vagy nem érdekli őket, el fognak jönni, akkor más útvonalon. Tehát most el fognak jönni előbb, egy nappal előbb. Pénteken, meg buszokkal, meg jó, nyilván valamennyire lehet csökkenteni ezáltal a tüntetésre jövők számát, de mi van akkor, hogy akkor kisebb városokban is beindulnak a tüntetések, azt mondják az emberek, hogy nem tudunk följönni, akkor majd tüntetünk a köztereken. Tehát... De mindenki Budapestre fókuszál. Jó, de hát ez elindíthatja azt, hogy vidéki városokban is elkezdenek majd tüntetni, ha nem tudnak följönni az emberek szombaton. De a nézőinknek azt tanácsoljuk, hogy ne menjenek ki. Így van. Hát. Maradjanak otthon. Kevés emberrel csinált annyi rosszat, mint a Fidesz, mint velem, és mégis azt mondom, hogy
most észnél kell lenni. Tehát, hogy annak kell lenni, mint Irán, meg Oroszország, hogy nem csap vissza az ember, nem vág vissza ész nélkül, hanem megtartóztatja magát. Nekem aztán van mit tüntetnem a Fidesz ellen, van miért kimennem az utcára, és mégsem megyek. Megint sem. Basically saying that Article 5 will not be triggered Alapvetően azt mondják, hogy az 5-ös cikk nem fog életbe lépni, when the troops start filing in. Now, according to amikor a csapatok megkezdik a beszivárgást. Maria Zakharova, spokesperson for the Russian government, she says that 1,500 French troops will be deployed to Ukraine in April and that it's already approved. Maria Zakharova azt mondja, hogy úgy tudják az oroszok, hogy már jóvá hagyták Macron, hogy 1500 francia katonát telepítsen Ukrajnába csak áprilisban. Right now they're on full combat readiness in April to deploy to the Teljes harci készenlétben állnak bevetésre, Ukrainian Theater of Operations, hogy az ukrán hadműveleti színházba belépjenek. very likely assisting in logistics in the rear. Nagy valószínűséggel hátul, tehát in the rear, hátul a logisztikában fognak segítkezni, But I don't think it will take long for them to permeate the entirety of de nem hiszem, hogy sok időbe telik, the country in some capacity and amíg átjárják, infiltrálnak az ország másik részeire, valamilyen minőségben, basically just be intermixed with the Ukrainian military. és lényegében összekeverednek az ukrán Russia hadsereggel. has done a ballistic missile test. Oroszország ballisztikus rakétatesztet csinált, They did a strategic missile test on the Kura missile range on the far eastern Arctic coast. a távol-keleti sarkvidéken, valami Kura rakétával csináltak tesztet. Apparently the U.S., in response to this, two U.S. Air Force RC-135S ballistic missile tracking aircraft Húha, van ilyen ballisztikus rakéta követő repülőgép, már ilyen is van? Az amerikaiak két ilyen, nem tudom, RC-130-as repülővel felszálltak, were put up in the air. a levegőbe emelkedtek. And why this is important, because I don't És miért fontos ez? think that the Russians notified us about this. Mert nem hiszem, hogy az oroszok értesítették az amerikaiakat erről a tesztről. Because there did not appear to be any communication. Úgy tűnt, hogy nem volt semmilyen kommunikáció, pedig általában NORAD would issue some sort of advisory that Russia had notified them and NORAD ki szokott adni valami jelentés, hogy Oroszország értesítette őket, this was a standard test and all that stuff. és ez egy szabványos teszt, meg minden ilyesmi. But because there's no more treaties, this De mivel nincs több szerződés, is very concerning because of course the United States has a policy hát ez nagyon aggasztó, mert természetesen az Egyesült Államoknak van egy politikája, called launch on warning. And what that means is essentially if they detect that the Russians are launching nuclear missiles, then that is grounds for them to launch everything that they have. Tehát ha azt veszik észre, hogy Oroszország rakétákat küld feléjük, akkor joga van az amerikaiaknak, úgy gondolják, hogy minden atomfegyvert beindítani. Joguk van. So perhaps this was the Russians putting the Americans on notice. Perhaps this is just a way that they were trying to test us to see what our response would be. And, you know, that this was a trial run, because what you'd want to see is, okay, if we were going to do a decapitation strike, if we were going to attempt the first strike, we got to test it out first. We want. Tehát lehet, hogy tesztelték az amerikaiakat az oroszok, hogy hogyan reagálnak egy ilyen be nem jelentett ballisztikus rakéta kilövésre. See what's going to happen when we put just one in the air. We know there's a. Szóval itt nagyon rossz a környezet itt, szóval itt április 8-a környékén, nézzétek már meg, hát szóval ez már nagyon durva. Mert ezt az amerikaiak vehetik úgy, hogy meg vannak támadva, és akkor teljes arzenállal beindítják a nukleáris tölteteiket. 95% chance that the Americans are just going to know it's a test and they're not going to launch everything. But ha csak egy rakétát lőnek fel az oroszok, akkor 95%-ban az amerikaiak úgy fogják értékelni, ó, ez csak egy teszt. let's just see what they do. What kind of planes do they put in the air? What kind of
Ugye lehet, hogy az oroszok azt próbálták ki, hogy az amerikaiak milyen repülőgépeket indítanak fel a levegőbe. Gets to this ground. But what do they do? Milyen sugárhajtású gépeket ütnek bele a csatába. Okay, and I think that's what this was about. Én azt gondolom, hogy erről szólt ez a teszt, They're trying to smoke us out of our holes. hogy kifüstöljenek minket a lyukainkból. So that's serious. That's sending Szóval ez komoly. us a warning shot. Because right now, here's what's going on. Szóval ez egy figyelmeztető lövés volt. Ez komoly dolog már. This is crazy. Tehát ez őrültség. Zelenszkij bought a house in Britain. Did you hear about this in the news? Zelenszkij vett egy házat Nagy Britanniában. Hallottak önök erről a hírekben? I highly doubt it. Nagyon kétlem. Zelenszkij bought a house in Britain. This is Zelenszkij vett egy házat Nagy Britanniában. 100% fact, Ez 100%-ban biztos tény. as far as I know. Okay? Honnan szerzi az Amelyre infót? hát küldik neki, valami nekünk, ahogy nekünk is küldenek, neki még többet küldenek, mint nekünk. I hope it is, because you guys know how I feel about providing you with valid and information that is, that you can take to the bank. For 20 million 20 millió font angol fontért beviheted a bankba. pounds, British pounds, he bought a home from Charles III. Harmadik Károlytól vette 20 millió fontért. Harmadik Károly, szabadkönyves, fő szabadkönyves. Ugye, aki a általán nagyon utált, nem lesz semmit főgurútól. Arra biztatják a tömeget, hogy április 6-a után véget ért a tüntetés, maradjanak ott. Tehát ne menjenek haza. Polgárháború lesz, emberek. Itt van, Magyar Péter támogató csoport, nyilvános, Mónika Gombos tette közzé. Akkor lesz sikeres az április 6, ha kint marad a tömeg, és nem megy haza. És az ilyen emberek, az ilyen buzdító emberek okozzák ezt az egészet. Arra biztatják az embereket, hogy minél többen legyenek, és nem menjenek haza. Rendes idióták az emberek, komolyan mondom. Nem értik a nagy politikai összefüggéseket. Megundorodtak a Fideszről, meg akarják buktatni. Csak rosszkor. Tehát ez a probléma. Mondjuk, aki így néz ki, ennek biztos. Okay, who else is currently residing in the UK? His old buddy Valery Zaluzny. Right now, Zelenszkij... Zelenszkijnek a Valery Zaluzny haverja van most ott, ugye a nagykövet. is replacing his entire cabinet. Zelenszkij lecseréli az egész kabinetjét. Why is he doing this? Well, some people speculate, like myself included, that Néhányan hozzám hasonlóan arra gondolnak, hogy azért csinálja talán. maybe the war isn't going so well. Maybe A háború nem megy olyan jól. NATO is getting ready to take over the reins, which is why the Talán a NATO készül átvenni a zablát. French foreign minister was on a phone call today with Sergei Shoigu, the Ezért volt a francia külügyminiszter telefonon Szergej Sojguval, Russian defense minister, az orosz védelmi miniszterrel. Zelensky is going to do some sort of leadership from exile thing Zelenszkij valamiféle vezetést fog végezni a számüzetésből, and spend his remaining days just hopping from one mansion to another. 20 és a maradék napjait úgy fogja tölteni, hogy egyik kastélyból a másikba ugrik. million. Now, I'm not knocking the guy's 20 millió dollár. hustle, okay? I mean, boy, was it a hustle. Actually, some people might call it quite the racket. I mean, we're talking about over 100 billions of dollars dumped into this whole scheme, okay? And this guy has the audacity to just buy a $20 million mansion. Tehát több 100 milliárd dollárt adtunk ebbe az egészbe, és most van ennek a fickónak akkora merészsége, hogy így 20 millió dolláros kastélyt vegyen Nagy-Britanniában. In the UK, while telling everybody that the war is going great, people aren't evacuating from Kharkov, which they are, by the way. That's now confirmed. I've been talking about that one for the last 2 days. I was a little uncertain that I was giving you guys false information, but it turns out that it is in fact true.
Tehát Harkovból tényleg menekülnek az emberek, nem voltam benne biztos az múlt 2 napban, hogy jó, megfelelően megbízható információt adtam, de igen, a Harkovból menekülnek az ukránok. But this is bad, because this... Gondoljátok el, hogy az emberek haldoklanak, menekülnek Ukrajnában, és Zelenszkij meg 20 millió dollárért vesz. 20 millió dollárért vesz egy kastélyt magának, miközben leölettette az egész férfi lakosságát Ukrajnának gyakorlatilag. De nincs senki, aki elkapja a nyakát? Hogy ilyen véres a kezed, és ebből te ennyit nyerészkedtél a mi halálunkból, a gyerekeink halálából, egész Ukrajna tönkretételéből? Kéne egy különleges egység. Hát, hogy bírják gyomorra ezt az ukránok? Agymosodtak. Means that he's really getting ready to leave the country. Látszik, hogy tényleg arra készül, hogy elhagyja Ukrajnát. And leave from exile. That's what this appears to be, because right now... És számüzetésből vezesse az országot. They're saying that the Russians are getting ready to do an offensive, and azt mondják, az oroszok készek az offenzíva elindítására. it's going to happen likely in the next couple months. És ez valószínűleg a következő pár hónapban megtörténik. If the Ukrainians can't get the artillery that they need to fend them off. Hát az ukránok nem tudják megszerezni ezt a tüzérséget, amelyre szükségük van, hogy elhárítsák az oroszokat. And of course we have more threats from the Ukrainian foreign minister, Dmytro Kuleba. És több fenyegetést kapunk az ukrán külügyminisztertől, Dmytro Kuleba, saying that I'm not Kulebától, igen. Mondván, exaggerating when I say that Europe nem túlzok, amikor azt mondom, will hogy be at war and missiles will fall on Brussels. Európa háborúban áll, és rakéták fognak esni Systems can intercept missiles in Ukraine, Brüsszelre. or they will do so in Europe. And he references the fact that right now the Ukrainians have been given 7 Patriot systems, but 100 Patriot systems are still available, according Azt mondta, hogy még 100 Patriot rendszer működőképes Ukrajnában. to them. So I don't know how many missiles are had for said systems, but Nem tudom, hogy hány rakéta áll rendelkezésre az említett Patriot rendszerekhez, I would say that that's just another threat. de én azt mondanám, hogy ez csak egy újabb fenyegetés. Now, what's going on in Kharkov, I've been talking Most még nem értem, a Kuleba megfenyegette Brüsszelt, hogy szétlövi Brüsszelt. Így van. Tehát Kuleba jobb lesz, ha behúzza fülét, farkát, mert ő neki menekülni kell, mint a hiénának, amelyik sok-sok medvével találja magát szembe. Ami most történik Harkovban, about this for the last 2 days, came out amiről az elmúlt 2 napban beszéltem, today. According to the statement by the Kharkov mayor, the second Ukrajna második most populous city in Ukraine, legnépesebb városában lévő polgármester nyilatkozata szerint all critical energy infrastructure facilities have been partially disabled, and az összes kritikus létesítményt részben letiltották, it's going to cost them $10 billion to fix. 10 billion. és hogy újraindítsák, 10 milliárd dollárba fog kerülni. Csak Harkovban. Okay, so you can't tell me that that grid is not severely compromised. Tehát akkor gondolhatjuk, hogy ez a elektronikai meg vízrendszer az elég súlyosan tönkre lehet téve, ha 10 milliárd dollárba kerül majd a kijavítása. When it's going to cost you 10 billion, unless that's just another racket that they're putting up. They're probably just throwing out numbers. Regardless, it's confirmed that there is, in fact, evacuations going on in the surrounding regions. There's more bombardments there tonight as I'm doing this video. Tehát ma este még több bombázás lesz most, ahogy csinálom ezt a videót, tehát tényleg van evakuálás Harkovból. Hát én is elmennék, emberek. Hát ki az a hülye, aki egy nagyvárosban marad, amikor azt körbe akarják fogni, és ki akarják ijesztetni. Ki az a barom állat, aki egy nagyvárosban marad. Még fogom a sátramat, és kimegyek a bármilyen izébe,
erdőbe, a sátrammal, akkor is nagyobb biztonságban vagyok, mint Harkovban, egy nagyvárosban. Hát láttátok, hogy mi is el tudtunk lenni sátorban hónapokon keresztül. És milyen jól el voltunk. Hát nem azt mondom, hogy erre vágyik az ember, de azért, ha kimész egy erdőbe, egy sátorra, akkor igen kicsi az esély, hogy a fejedre dobnak egy bombát, de ha Harkovban ott vagy, akkor nagy az esélyed, hogy rádobják a bombát, közben nincs vized, nincs áramod. Hát mennyivel jobb az erdőben, ott legalább jó levegő van, meg tudsz valami gombát szedni, meg esetleg ha ügyes vagy, akkor nem tudom, valami élelmet tudsz szerezni magadnak. Míg Harkovban meg elfogy. Ha körbeveszik az oroszok Harkovot, akkor aztán oda nem fog bemenni semmi élelem. Apropó oroszok. I think that's only going to ramp up. So that's pretty much confirmed, guys, that the shit's hitting the fan in Ukraine. My Polish source has responded. Tehát, hogy nehezedik a helyzet Ukrajnában. A lengyel forrásom To an inquiry I made last night, válaszolt a tegnap esti megkeresésemre, where I asked a question out loud about what Poles think. What do Poles actually ami azt kérdeztem, hogy mit gondolnak a pólusoknak fordítja, tehát a lengyelek, think about potentially going to war? mit gondolnak a lengyelek arról, hogy esetleg háborúba kell indulniuk, And this is what he had to say, and this is important because, és ezt mondta ő, of course, that's the most likely next front, I'd say, after mert hát természetesen ez a legvalószínűbb következő front, Moldova, Lithuania. Moldova és Litvánia után. He says, an answer is an opinion poll published today, which reads that A válasz egy ma közített közvéleménykutatás eredménye, only 11% of those questions declared that they would go to the fight on the front. Well, amelyben azt mondták a lengyelek, hogy 11% úgy mondott, hogy menne a frontra harcolni, almost 20% declared that they would immediately leave Poland. 20% a lengyeleknek azt mondta, hogy azonnal elhagyja a Lengyelországot, ha beindul a háború. 20%. 1 in 5. Minden ötödik lengyel. Can you imagine the congested roadways? The El rest tudja képzelni, hogy mennyi zsúfoltak lennének az utak? would state that they would stay, but only in support in a non-combatant role. A többiek azt mondták, hogy maradnának, de csak olyan státuszba, ami nem harcos státusz. Úgy támogatnák a háborút, hogy nem kell kimenni a frontra. However, in the crucial age bracket of 18 to 35, nearly 30% said they would immediately get out of Dodge. Tehát a legfontosabb 18 és 35 éves korosztályból 30% azt mondta, hogy azonnal elmenne a Lengyelországból, ha háború lenne. Age bracket of 18 to 35, nearly 30% said they would immediately get out of Dodge. Hát a 30%-a mondta a hadköteles korban lévőknek azonnal kiugrana a hajóból. That's not a lot of commitment unless there's Ami nem túl nagy elkötelezettség. some massive false flag operation to Ha csak nem történik valami hatalmas hamizászlós esemény, ami motiválná a lengyelek férfiakat, hogy háborúzzanak az oroszok ellen. motivate people to partake in such a conflict, I don't think it's going to happen. That's what you would need to have happen. You need to build up that hatred of Russia for it to happen, but it might not be Russia. That's the irony. They might turn on each other. They might turn on the Ukrainians. Who knows at this point in time? És ez nem is biztos, hogy az oroszok ellen kellene harcolniuk, lehet, hogy az ukránok ellen kellene harcolniuk egymás. Szóval ilyen családi háború lehet. Az oroszokat, azokat egyértelműen gyűlölik a lengyelek, de az ukránokkal hogy vannak? And there's some other information here. I'm not sure it will be that relevant, but the Minister of Defense in Poland has stated that in current situation, there is no alternative but to direct all resources to the war economy. A lengyel védelmi miniszter azt mondta, hogy nincs más alternatíva ebben a helyzetben, mint hogy minden energiát a háborús iparra fókuszálnak.
In light of that, he said, because armament factories which belong to minden erőforrást a hadigazdaságra kell fordítani, mondta a lengyel hadügyminiszter. the government cannot keep up with demand, private companies Kormányhoz tartozó fegyvergyárak nem tudnak lépést tartani a kereslettel. will now be contracted to also move to making munitions and other military equipment. Hogy, tehát ezek a gyáraknak ugye lőszereket kell csinálni, meg másfajta eszközöket a háborúzáshoz. Zelenszkij claimed Nézzétek már! Mi? Az valami nukleáris. Nem tudok oroszul. Prezsdenie. És mi az? Nem tudom. Prezsdenie. Tehát oroszul van kiírva. Apollójára most vettem csak észre a nagy fordításban. Én már rég észrevettem. Radioaktív. Radioaktívje. Materiáli. Valamit mi nagyon rosszul csinálunk, mert itt olvasom, hogy sorba felajánlják, hogy ha valaki nem tud feljönni április 6-ára szombatra vidékről, akkor felajánlok 2 egynapos országbérletet, ami amikor megkérjük az embereket, hogy támogassanak bennünket, hogy tudjuk az embereket okosítani, akkor senki nem jelentkezik. Úgy látszik, ők összetartóbbak, mint mi. Ezt nem értem. Jaj, hát Balázs. Nézd meg, itt van a csoportban. Melyik nincs pénze, akkor felajánlok 2 egynapos országbérletet, stb. Melyik csoportban van? Hát a Magyar Péterrel kapcsolatos ilyen telekocsis csoport. Tehát ők összetartóbbak, mint mi. Hát persze, hogy ez a kék-fehér, ez nem mond neked valamit, ez a Dehogy szín. nem. Ez olyan izraeli zászlószín, nem? Tehát ők összetartóak, Balázs. Szóval... Tehát ezért kérjük kedves nézőket, hogy ebben az ellenszélben is támogassanak bennünket, mert szeretnénk országot járni, hogy az embereket felébresszük, mert a Magyar Péter is hasonlóan mossa az emberek agyát, mint a Fidesz, csak ugye dipsztétes módon. Tehát nem mondja ki az igazságot, hogy miért van ez a tüntetés sorozat, mi ki szeretnénk mondani. Hát az volna jó, ha 1-2 helyen tudnánk így vetíteni lakásból, és akkor megmutatnánk, hogy kell csinálni, hogy mindenki vetítsen otthonról. Tehát, hogy ez Van már egy, hogy a Juliana Csutka Zumba Fehér. Igen, aki elkezdte Követendő vetíteni. példa. Majd megmutatjuk, hogy ő hogy csinálja, én se láttam, meg nem volt idő megnézni. Na, menjünk tovább. that Russia is mobilizing. He's claiming that the Russians are planning on mobilizing another 300,000 people by June 1st. Now, azt mondta, hogy az oroszok újabb 300 000 katonát fognak mozgósítani június 1-ig. the Russians are claiming we don't need that. Az oroszok azt állítják, hogy nincs erre szükségünk. We get 30,000 volunteers a month. In fact, havonta 30 000 önkéntes kapunk. I think on the week of the Crocus terrorist attacks, they got another like 18,000 applications or something. A Crocus színház elleni támadás utáni héten 18 000-rel több ember orosz akart bevonulni katonának. So, but I will say though, you know, usually the saying is where there's smoke, there's fire. Usually with what the Ukrainians say, or Zelenszkij, you know, where there's smoke, there's like some smoldering coals, you know, buried under some dirt somewhere. Tehát azért általában, ahol füst van, ott van valami parázsló szén a föld alatt, tehát azért lehet, hogy ebben van valami, hogy mégiscsak fognak az oroszok mozgósítani. But I do think that there's probably something to it, because you never can really trust what the Russians say either. And I would not be surprised if they did plan on mobilizing a lot more troops. In fact, if they do... Nem lennék meglepve, ha sokkal több katonát terveznének mozgósítani. Annak ellenére, hogy azt mondják, hogy nem. Want to fully see through what they've committed to, which is creating a sanitary zone, and that's from the horse's mouth, Vladimir Putin És hogyha ezt az egészségügyi zónát akarják létrehozni, himself, all the way up to Lvov, egészen Lvivig, tehát hoppá, Ukrajna.
Idáig akarják itt akarnak egy ilyen olyan zónát létrehozni, ami még Ukrajna, de az ideig el akarnak jönni. Doboz. Whatever you want to call it, then they're going to need a hell of a lot of troops. Even Akkor olyan sok emberre lesz szükségük. Ezt tényleg meg akarják csinálni az oroszok. yes, even if Ukraine is only relegated to using their miniature dragon's teeth and very limited artillery. Ha csak a miniatúr sárkányfogaikat, meg a nagyon korlátozott tüzérségüket használják, akkor is nehéz lesz odaig elmenni. De hát lehet, hogy az ukránok meg fogják elégelni az egészet, és azt fogják mondani, hogy befejezzük a háborút, és nem védekezünk tovább az oroszokkal, Zelenszkij takarodjon, új kormányt csinálunk, és megjegyezünk az oroszokkal, és nem kell ezt az egészet végigcsinálni az oroszoknak. Okay, even if the French troops don't come, you know, it's going to take a lot of manpower. Ha a franciák nem jönnek be, akkor is sok emberre lesz szükségük, In order to do what they need to do, and then you're hogy megtegyék azt, amit kell, talking, of course, about guerrilla warfare after that. és akkor persze még a gerilla háború is lehet, miután már békét kötöttek, ugye. So you need a lot of troops on the ground Nagyon sok katona kell ez, to keep a population that large in hogy egy ekkora népességet line. So I guess we're going to see what's going to rendben tartsunk. happen, but sparks are going to fly soon. Meglátjuk, mi fog történni, de a szikrák hamarosan repülni fognak. Guys, I would not be surprised that by the time I woke up tomorrow morning, we had more big news. Nem leszek meglepődve, nem lennék meglepődve, hogy holnap reggel, mire felébredek, addigra még több fontos hírről To talk about, and oh yeah, kell beszélnem. the price of coffee, you might want to start stocking up És because igen, a kávé áráról érdemes elkezdeni beszélni, érdemes elkezdeni készletezni a kávéból, not only is the price of cocoa skyrocketing, mert nem csak a kakaó ára szökik but az apparently egekbe, de coffee úgy tűnik, has now gone up another a kávé is 50%. 50%-kal drágul. 50%-kal In like the last, what is it, 8 months? az elmúlt 8 hónapban. That's insane. So keep on Ez őrültség. prepping, folks. Szóval mindenki készüljön tovább, Thanks for watching. Don't forget to like, comment, subscribe. Your name forever out. és köszönjük a megtekintést, meg a lájkolást. Most azt akarom nektek mutatni. Várjál, Igen. megegyeztünk, hogy kanadian pepper után pihenünk. Jó, csak hogy is hívják azt a TVM, vagy hogy hívják Fannika Gábort letiltottam, mivel hogy konteózott, chemtrail-es. Kitiltottam az adásból. De Balázs, Ő All right, late chemtrail-es. night World War III. And nem kell minden kemteres Hát de konteózik itt, nincs hely itt az adásban, hogy de szerintem konteózik félreértetted. itt. Nem értettem félre. Olvasom De hozzászólásokat. én is pont 13 éve konteózok, de azt idézőjelbe rakta Balázs. Hát idézőjelben, hogy az... Elkezdett vitatkozni a Gubár Andrással. De... Megnézzük egy pillanat az e-mailemben, mert átküldtem magamnak. Itt az e-mail fiókodban nem lehet bemenni. Pedig nem ártana, hogyha úgy oldanád meg, hogy az e-mail fiókomba is be tudjak menni. Akkor szólja a Blade böngészőnek, hogy engedjen be. Mivel hogy ez nem tőlem függ. De ez rövid tartalom? Csak megmutattam. Itt van. No longer call these people the Lehet, hogy ezt le fogom fordítani holnap, tehát itt ő arról beszél, de miért nincs itt az alja a filmjének? Ez zár. Nem. A címe, ott volt fölül. Várj, Tehát itt mondja, hogy a
3 vörös üszőt, hát itt van alul, nagy figyelmeztetés Izrael számára, 3 vörös üsző azonnal fel lesz áldozva. És tudjuk, hogy amikor ezeket a vörös üszőket áldozzák föl, akkor történik egy óriási nagy változás. Tehát egy baromi nagy háborút akarnak, ha ezek az őrültek, akik hisznek ezekbe, hogy a vörös üszőt, ha feláldozzák, akkor eljön a messiás. Nem lehetne ezekkel az őrültekkel valamit tenni? Hogy megtisztulna a világ az őrültektől, akik itt ilyen baromsággal foglalkoznak. Csak úgy lehet, hogy az embereknek magyarázod, most 2 dolog van, vagy tudatilag megváltoztatod őket, vagy leölöd őket. Tehát ugye ez nem egy... Én nem akarom őket leölni. Na azért mondom, hogy nincs mese, mint hogy tudatilag megváltoztassd őket. Látjátok, 6 órával ezelőtt rakta föl, 678 000 feliratkozója van az Amtv-nek, és mennyien nézték meg, 13.030-an nézték meg. Tehát ez azért tényleg nagy hír, hogy ezt a 3 vörös üszőt imminens módon, tehát azonnal fel fogják áldozni Izraelben, tehát ez azt jelenti, hogy háború lesz. Ezt a vallásosok akarják az ilyen ultra, hát akik a messiás várják, meg a 3. templomot fel nem az ultraortodox zsidó. Nem tudom, mert nem tudok rajtuk igazodni, nekem ez túl bonyolult, hogy őket hogy nevezik, de a lényeg, hogy ezt majd valószínűleg megpróbálom holnap lefordítani. Holnap már forradalom lesz. Értitek? Tehát, hogy nem csak a Canadian Prepper mondja, hogy itt valami óriási nagy változás lesz, hanem látjuk, hogy mindenki, aki komolyan foglalkozik a dolgokkal. Megmutatnám még a Jurta TV-t, hogy mindenki iratkozzon fel a Jurta TV csatornájára. Igen, ezt mutatnám. Mi sem maradjunk ki ebből. Ugye felraktad a Gurabi Ágnessel készült... Nem csak azt. Hát én voltam délután Szélkámán térnél, és akkor ott a Mamutnál direkt az 1956-os emlékművet választottam, hogy itt véres forradalmat szeretnének a Magyar Péter-féle banda, és ugye mi nem szeretnénk azt. Igen. És 23-an megnézték. Mindenki kérnénk szépen, hogy lájkolja, vagy hogy mondják, iratkozzon ide a Iratkozzon fel. Erre a gombra kattintson rá, írja be egy Jurta TV a YouTube-on, Jurta TV, és akkor iratkozzatok föl, és akkor jön a csinglingi, amikor egy új videót töltünk föl. Igen, értesítés, és több lábon kell állni, mert bármi történhet most a hétvégén. Nekem már ugye a megosztásomat pont 6-áig korlátozták. Nem csak azt. A Messengeren is. Ez nem 6-áig. Azt egy hónapja már korlátozzák. Nekem? Igen. Én nem vettem észre. Hát én osztom mindig az adásnak a linkjeit, és amit megosztok, az nem jelenik meg. Na jó. Szóval a lényeg az, hogy több csatornán kell állnunk, és azért jó volna, ha nem csak 275 feliratkozó volna, hanem már legalább 1000. Tehát arra kérünk mindenkit, hogy a YouTube-on menjen rá, írja be egy Jurta TV. Most mit csináltál? Ide beírjátok a Jurta TV itt a YouTube vonalban, és akkor rákattintotok a keresésre, és akkor fönn vagytok, és akkor ott lehet feliratkozni, ide kell a feliratkozás gombra kattintani. Én folyamatosan töltöm föl, amint időm engedi, az aktuális legfrissebb adásokat. Jó, hát nem jó, mert nagyon rossz a helyzet. Az Oroszhírekkel még azt megkukkantjuk, hogy egy pillanatra mi van még, ami esetleg ilyen nagyon fontos hír. Ez biztos érdekes lehet, hogy Lavrov nem Zelenszkijjel kell tárgyalnunk a rendezésről, gondolom azt gondolják, hogy már nem Zelenszkij elmenekül. Ugye ezt olvastuk fel, Kreml, ez már a Nato és Oroszország közötti közvetlen konfrontáció. Varsó, a Nato országok közös Ukrajna missziót hoztak létre. Na azért ez fontos. Akkor ez legyen záró. Igen. Bezárás. De ne a Chrome-ot könyörgöm, itt annyi reklám van, utána a Még átmegyünk másra, addig... Ez egy pillanat az egész. Engem nem zavar, Balázs. Engem zavar.
Ott volt. Melyik volt? Itt volt. Aha. A NATO országok közös ukrajnai missziót hoztak létre, jelentette ki Radoszlav Szikorszkij, lengyel külügyminiszter, akinek brüsszeli beszédét a lengyel televízió közvetítette. Meghoztuk a döntést egy NATO misszió felállításáról. Ez nem azt jelenti, hogy háborúba megyünk, hanem az, hogy mostantól a NATO koordinációs, kiképzési, tervezési képességei felhasználhatjuk Ukrajna összehangoltabb támogatásra, mondta a miniszter. Támogatására? Támogatására. Különösen Csak úgy mondom, hogy április 10-től a gazdák országos blokkádot hirdettek. Különösen az ukrán, mármint Lengyelországban. Hát arról beszélek. Különösen az ukrán csapatokat fogják aktívabban kiképezni Lengyelországban, magyarázta Szikorszkij. Ezek nem hagyják abba, látjátok. Most már NATO, mint NATO lép. A lengyel miniszter előző nap a NATO külügyminisztereinek brüsszeli találkozóján jelentette be az Ukrajnával kapcsolatos nem katonai misszió létrehozásának tervét. Kezdetben nem katonai, aztán pillanatokat az lesz. Megjegyezte, hogy ez lehetővé tenni a szövetség erőforrásainak felhasználását az ukránok kiképzésére, a szövetség logisztikának vagy más közös elemeinknek a felhasználását. Mint Moszkva többször hangsúlyozta, a NATO országok azáltal, hogy fegyvereket szállítanak és kiképzik az ukrán hadsereget a területükön, már régóta közvetlen résztvevője a konfliktusnak. Alexander Gruszko, orosz külügyminiszter helyettes, azt mondta a RIA Novostinak adott interjújában, hogy a NATO részéről Oroszországra irányuló bármilyen biztonsági fenyegetés nem marad válasz nélkül. Felidézte Vladimir Putyin szavait a szövetségi gyűléshez intézett beszédéből, miszerint emlékszünk azoknak a sorsára, akik egykor kontingenseiket hazánk területére küldték, de most az esetleges beavatkozók számára sokkal tragikusabbak lesznek a következmények. Sokkal tragikusabbak lesznek a következmények, mint mondjuk a németeknek volt akkor. Nézzük meg, hogy mit mondott Szijjártó. De ez tényleg ez legyen az utolsó az a kérésem, mert már 2:30. Hát jó, de ez most tényleg fontos. Jó, akkor ez lenne az utolsó a kérésem. Én megnézem a posztját, mert nincs idő keresgetni. A vigyázat háborús pszichózis? Most melyiket keresem? Gondolom Nem mondatot szeretnék önöknek idézni, nem feltárva, hogy melyik kollega mondta azt, nem akarok véteni semmifajta szabály vagy lojalitás ellen, de elhangzott az a mondat, hogy a cél nem a béke megtalálása, hanem a háború megnyerése. Most nagyjából ez a háborús pszichózis jellemzi a NATO tagállamokat. A mai napon a felszólalások döntő többsége arról szólt, hogy hogyan lehetne a fegyverszállításokat növelni Ukrajnának. Ugyanakkor látható, hogy ezek a fegyverszállítások egyre nehezebben mennek. Újabb és újabb fegyverszállítmányok összeállítása egyre nagyobb és nagyobb nehézségekbe ütközik. Elhangzott egy másik angol kifejezés is, hogyha szabad ezt is most ide idézném, empty the cupboard, ami nagyjából azt jelenti, hogy ki kell üríteni a szekrényeket. Nyilván ez azt jelenti, hogy ki kell üríteni a raktárakat, minden létező eszközt oda kell adni Ukrajnának. Ez az erős háborús pszichózis, ami ma jelen van a NATO-ban, az egy komoly eszkalációs kockázatot is jelent. Ezért a béke megteremtésének tekintetében azért is a rendelkezésre álló idő vége felé járunk, mert minél hosszabban zajlik a háború, minél nagyobb lesz a pusztítás, minél aktívabbak lesznek a harci cselekmények, annál nagyobb veszélye lesz annak, hogy ez a háború, ne adja Jóisten, tovább terjed. Szóval az eszkaláció megelőzéséhez és az ember életek megmentéséhez is stratégiaváltásra van szükség a NATO-ban. Szerintünk meg ki kell lépni a NATO-ból. Semmiféle stratégiaváltásra nincs szükség. Szűnjön meg a NATO, meg az Unió is.
És azt mondta a Szijjártó, hogy mi ebben nem veszünk részt. Így van. Tehát az ami miatt mondom, hogy most nem kellene neki menni a magyar kormánynak, mert ebből háború lehet, hogy nekünk részt kell vennünk az oroszokkal szembeni háborúban, ami egy öngyilkosság. Úgyhogy tudjuk jó, hogy borzalmasan rossz az Orbán kormány, rettenetes sok bűnt követtek el a magyarság ellen, az oltástól kezdve egy csomó mindent tudunk mondani, a végrehajtásuk, a bankok támogatása, de az ukránok sem gondolták, hogy amikor elkezdődött az egész, hogy 2 év múlva hogy fog kinézni az országuk. Tehát senki nem érti meg, hogy milyen az a háború, és hogy az mennyivel rosszabb mindennél. Na, minden jót mindenkinek, jó éjszakát, köszönjük az anyagi támogatást, a megtekintést, az mindenkinek osztást, jó pihenés. és senki ne menjen 6-án ki, ha csak nem azért megy ki, hogy videózzon. Maradjanak otthon.